És a kezdésnek egy felütés. Tegnap ugye nagyon sok mindenről beszélgettünk, és a sors, élet, feladat, dharma kérdéskörben általában mindig ugyanoda jutunk, hogy a tudatosság az egyidős az emberiséggel. És egy picit ezt a gondolatot szeretném elültetni a fejedbe, vezérhangyaként, hogy a tudatosság az egyidős velünk, egyidős az emberiséggel, egyidős a fajjal. És annak a megélése, hogy koronként változik, illetve átalakul a társadalmi rendszeren belül a tudatossághoz való hozzáállás, ez vezetett el ahhoz a korszakhoz, amiben ma élünk, amikor a tudatosság az nem része az alapképzésnek, ha úgy tetszik, nem része az iskoláknak, nem része a gyermeknevelésnek, az óvodának. Holott meggyőződésünk szerint ezzel kellene kezdeni, mert ha ilyen alapra építene a társadalom, akkor egész máshogy alakulna minden. Azonban a derűs embernek van egy olyan erénye, amely mindenen átüt. Van egy olyan erénye, amit nem tud elrejteni. Van egy olyan erénye, ami mindenen felül van, azért, mert úgymond a leglátványosabb erény. Ez pedig a derű. A derű. És ha körbenézel ebben az országban, hát ebből találsz a legkevesebben. Más erényekből, mint például a szeretet, vagy a türelem, elengedés, megbocsátás, inkább találni. De ha belegondolsz, a derű, ami az egyik szerintem talán legfontosabb erény, az itt ebben a régióban nem annyira erős. Egyébként nem csak Magyarországon van ez így, hanem a Kárpát-medencében általában. Tehát ha elmész a Tóth atyafiakhoz, vagy elmész Erdélybe, vagy Székelyföldre, vagy akár itt a délvidékre, valahogy ez a derűt úgy szeretik elfelejteni. Én azért szeretném erre fölhívni a figyelmet, mert aki spirituális ember, akit valóban a csendjét éli, aki az erényeket éli, mert a szellemét már megismerte is. Mondjuk így, hogy azzal tudatosul, azzal azonosul, és a szelleme szerint, a szellemi törvények szerint szeretetben él, azon az emberen meg kell látszódjék a derű. Innen a legegyszerűbb látni, hogy valaki a helyén van-e vagy nem. Mi ez a derű? A derű az egy olyan semleges tudatállapot, amely külsőre egyfajta vidámságnak, egy mosolynak, egy nyitottságnak, egy odafigyelésnek, és a nevetéssel, a szabadsággal együtt járó erény, amikor az ember képes és meg is adja a módját annak, hogy örüljön, hogy élvezze az életet, és észrevegye a szépet maga körül. Eleve úgy, hogy a szépből indul ki. Mert most, amikor kijöttünk reggel, nem az volt az észrevétel, hogy jaj, de hideg van, meg befagyott a valami, hanem az volt az észrevételünk és az élményünk, hogy hát derűs nap van. Nem véletlenül mondjuk így, hogy kiderül. És az a szó is, hogy kiderül, ugye nem egyértelműt hordoz csak. Tehát amikor napfényre jönnek a dolgok, akkor is kiderülnek, és nem kiszomorodnak. Tehát amikor a bili kiborul, a szekrényből a csontvázak ledőlnek, vagy a legmorcosabb dolgok felszínre jutnak, hát akkor is azt mondjuk rá, hogy na, ez kiderült. Figyeld meg a magyar nyelvet, mert annyi minden benne van. A tudatos ember semmitől nem lesz szomorú. Nem tudom, hogy érted-e? Nem kétségbe esik, hanem az egységben marad. Nem a kétségbe esik. Ismeritek a viccet, amikor bemegy a légy a McDonald'sba? Nem ismeritek? Röpköd, és beleesik a málnaségbe. Nagy nehezen kimászik, hát azért az küzdésem neki. Nagy nehezen kimászik, röpköd tovább, beleesik a csokisségbe, és megfullad. Mi ebből a tanulság?
Soha ne es kétségbe. Szóval egy kicsit így vagyunk, hogy elfelejtjük ezt a dolgokat, és nagyon sok magyarnak nem kiderülnek a dolgok, hanem beborulnak. Valami kiderül, meg beborul. Ismerős, nem? Na, ez is kiderült. A kutya fáját, és beborul. Nem véletlenül mondja így a magyar, hogy kiderülnek a dolgok. Mert minden, amit látunk, amit tudunk, minden, amit sikerül tudatosítani, még ha az negatív is, a semleges embert a derűjéből nem hozza ki. Olyannyira nem hozza ki, hogy ő neki minden kiderül. És a derűje megmarad, nem tudom érteni. Mert a derű, sokak nem tudják, az egy semleges tudatállapot, egy erény. Jó, ez nem olyan, mint az, hogy most örülök valaminek. Nincsen, hogy derülök valaminek. Mert vagy van derű, vagy nincs. Ez pont olyan, mint a szeretet, mint minden más erény. Vagy van, vagy nincs. Nem lehet eldönteni, hogy holnaptól szeretem a szomszéd kutyáját, pedig minden reggel az én lábtörlőmre intézi dolgát. Nem megy így. Mert vagy van szeretet, vagy nincs. Jó, ilyen ez a derű is. Az az ember, akiben csend van az elmében, akiben nem a megfelelési kényszerek, a félelmek, meg a jövőtől való félelmek, a múlton való rágódás, és nem mondjuk valami fajta média hatás érvényesül. Tehát aki a csendjében él, aki semleges külső szemlélője az életének, a sajátjának is, és azon keresztül a mindenki másénak, az derűs. És a derűs ember ma egy áldás. Ismerős ez a szó? Na, ez egy másik erény. Úgy leszel áldássá, ha ezzel tisztában vagy. Úgy leszel áldássá, ha tudatos vagy. Tudod, hogy te a szemlélő vagy. Nem csak tudsz róla, tudod, és éled. Jó, ezeket a derűs embereket szeretjük mi, és nekünk egy öröm, hogy amikor ide jövünk, ilyen emberekkel találkozunk. Nagy arányban vannak jelen körülöttünk és közöttünk most épp a derűs emberek. Nagyon fontos a derű, mert aki meg tudja élni a derűjét, az úgymond ezzel fertőz. Ezzel fertőzne a Covid-dal. Bocsánat, a Covid-inger szó. Lehet, hogy letiltanak minket. Szóval ezzel lehet fertőzni. És figyeld meg, hogy aki mondjuk így, hogy megvilágosodott ember, aki felébredt ember, magyarul, aki a csendjében él, és abból kibillenthetetlen, hisz ez a megvilágosodottság, hogy a csendemben vagyok, az egyensúlyban vagyok, és abból nem tud semmi és senki kibillenteni. Ez a megvilágosodottság. Nem kell semmilyen speciális, más nagy definíciókat keresni, és világmegváltó jelentést mellé rendelni. Ennyire egyszerű a megvilágosodottság. Mert amikor süt a nap, amikor világos van, akkor te derűs vagy. És a megvilágosodott ember a csendjében stabil ember, derűs. És ez az, amit a legelőször észrevennek, még nem is a szeretetet. Gondoljátok végig, nézzétek meg a világot. A derűt mindig hamarabb észreveszik. De a derű mögött szeretet van. A derűvel jön a felszabadultság. A derűvel jön a nyitottság. A derűvel jön a kiegyensúlyozottság. És én úgy gondolom, hogy a tudatos ember, aki a helyén van, annak minden oka megvan arra, pedig nem okfüggő, hogy derűs legyen. És folyamatosan ezt a derűt ossza meg. Azért beszélek erről, mert volt egy ilyen kérdés, hogy honnan tudom, hogy valaki a helyén van. Hát onnan, hogy derűs, és élvezi az életét. Mi a különbség a között, hogy derűs vagy élvezi az életét? Ha épp nem csinálok semmit, akkor is derűs vagyok, érted? Ha csinálok valamit, akkor meg élvezem az életet, érted? Abban a pillanatban, hogy valamit csinálsz, azt azért fogod csinálni, ha a helyeden vagy, mert azt élvezed. Oké? És tulajdonképpen ezért a legkönnyebb a tudatos embert, a helyére érkezett embert, a megérkezett embert. És ez is egy erény, ez a megérkezettség. Onnantól leginkább fölismerni, hogy derűs.
Hogy nem lefele görbül a szájacskája, hanem inkább fölfele. Hogy mindig kész nevetni, kacagni, tud nevetni. Hogy nem a rossz oldaláról közelíti meg a dolgokat, hanem mindig a pozitívről. De igazából még nem is a pozitívról, se csak a szemlélődésből, de abban a szemlélődésben annyi erő van, és annyi derű, hogy az a külvilágnak úgy tetszik, hogy ő mindig örül. Hogy ő mindig pozitív, mert az emberek csak ezt ismerik, hogy pozitív vagy negatív. Aztán amikor majd megismerik azt, hogy tudatosság az egy semleges szemlélődés, akkor megismerik a derűt is, és akkor meg tudják már fogalmazni, hogy nem pozitív ember, hanem derűs ember. Nem tudom, hogy értitek a különbséget. A pozitív embert ki lehet billenteni. Piszok jól. Pillanatok alatt. Van egy ilyen pozitív mozgalom, ugye? A pozitív thinking, a pozitív gondolkodás, az mindig egy reakció a negatívra. Segít valamennyire, hisz ha negatívból kimozdulsz, már elindultál valamerre. Sőt, ha negatív után egy picit megismered a pozitívat, előbb-utóbb a visszabillenés közben ráérezhetsz esetleg a semlegességre is. De az élet, tehát az anyag világa, az pozitív és negatívnek a ide-oda lengéséről szól. És hogy a történelem, a gazdaság, a világ ide-oda leng, hol gazdagság, hol szegénység, hol válság, hol siker, hol ez, hol az. Szeretjük a jó zenét. Hát szeretjük a jó zenét, hallod, de ott hátul. Na, szóval a külvilágodban mindig az fog menni, hogy egyszer fönt, egyszer lent, egyszer így, egyszer úgy. De te, aki tudatos vagy, a semlegességben, te vagy a függő ón. Ismeritek az ingát? Igen. Láttatok már? El tudod képzelni, ha nem? Van valakinél? Gyere már, mutasd meg, mert nem tudják elképzelni. Szóval az inga az egy olyan dolog, hogyha valaki nagyon balra akarja húzni mondjuk a negatív irányba, ahhoz energia kell. És meg kell érteni az átlag embernek, előbb-utóbb sokan meg fogják érteni, nagyon köszönöm, hogy kölcsönadod, mert úgy akkor bemutatom a nézőknek is. És milyen szép ingád van, megdicsérünk. Szóval természetes állapotában mit csinál az inga? Lóg, úgy mondjuk. Lóg. Lefele. Nem jobbra, nem balra. Figyeled? Nekem balra, ha neked jobbra elhúzom, általában az a pozitív. Az emberek többsége szeret nagyon pozitív lenni, igaz? Mi kell ahhoz, hogy itt álljon az az inga, és ne csak lógjon? Energia. Érted? És az életed arról fog szólni, hogy ott tartsd. De nem lehet mindig energia, mert jön az influenza, vagy a valami, akkor egyből elmegy az energiád, ő leesik, és mit csinál? Kileng. És hova leng ki? Jobbra-balra. Egyszer fönt, egyszer lent. Egyszer fönt, egyszer lent. Ismerős? Kinek ilyen az élete? Ismerős? Nézd meg a társadalmakat. Milyen a társadalmak történelmi sorsa? Főleg Magyarország. Egyszer fönt, egyszer. Nincs olyan, hogy semlegesség, meg nyugi. Figyeled? A magyar történelme? Vagy itt vagyunk, és nagy a duhaj, vagy ott vagyunk, és nagy a sírás. Sírva nevet a magyar, érted? Köszönöm az ingát. Most talán megértették. Gondold végig, hogy a világ mindig ilyen marad. Az anyag világa erről szól. Pont ez az anyag tapasztalásának a lényege. Hogy képes legyek a jót is, és a rosszat is egy életben megtapasztalni, azokat összevetni, összehasonlítani, tudatosítani, mert ha nem lenne jó, nem értenéd a rosszat. Ha nem lenne rossz, nem díjaznád a jót. Ugyanakkor a tudatosság mégsem ez. A tudatosság a semleges külső szemlélődés, vagyis az inga lóg. És aki semleges külső szemlélő, az hogy fogja megélni a jót vagy a rosszat? Nagy kérdést tettem föl, nem is gondolod mennyire.
Tudniillik, ő mindent meg tud élni egyszerre, úgy, hogy ki sem mozdul a semlegességéből. És ezt kell megérteni, hogy nem tudsz semleges maradni, vagyis nem tudsz a helyeden lenni, annélkül, hogy ne használd hozzá az extra és a suprasens képességeket, valamint az intuíciót, ami egyébként az extrasens képességekhez sorolható. Értitek, amit mondok? Az a legnagyobb baj, hogy ezt nem mondják el sok helyen. Beszélnek a spiritualitásról és a tudatosságról, de nem mondják el. Ha nem használod a képességeidet, a semlegességben el fogsz veszni. Nem fogsz tudni megmaradni. Ezért, ha a semlegességbe el is jutsz, és megéled a csendet, és megérzed, ráérzel, hogy mit jelent az, hogy te egy szellemi lény vagy, és külső szemlélője lehetsz mindennek, ha nem kezded el gyakorolni a szemlélődést, az pedig nem más, mint az extra és a suprasens képességek használata, akkor nem fogsz tudni stabil maradni. Érted? Hiába világosodsz kicsit meg, jön a következő hét, benyit a főnök, és oda minden. Ismerős? Eljössz egy jó előadásra, táborba, tanfolyamra, aztán jön a főnök másnap. Na, ott kiábrándulsz. Ó, persze, jó is az a spiritualitás, meg minden, de hát az egy mítosz. Arra születni kell, az kiválasztottság kérdése, meg ilyenek mennek. Nem kell olyan messzire menni. Egész a főnökig? Elég a főnök, vagy a szomszédod, vagy épp anyukád, apukád, vagy az öcséd, vagy a tesód, vagy épp a gyereked. De valamelyik majd kiszed abból a csendből. Ezért kell megtanulni, hogy helyettesítenünk kell a pozitív és a negatív kilengést az érzékeléssel, mert az fogja azt a tapasztalást és tudást, inkább így mondom, megadni, amit már nem kell összeszedned, már nem kell szívnod, érted? Már nem kell belőnöd magad és elmenni a kocsmába se, mégis tudod magad jól érezni és derűs lenni. És ez a derű, ami semleges, helyettesíti azokat, amiket eddig pozitív élményként raktál be az életedbe, még a tévésekkel. El tudsz olyan szintre jutni a derűbe és az érzékelésbe, hogy a tévé nem is kell, úgyis tudod, mi van a nagyvilágban. Tehát valamivel helyettesíteni kell a tapasztalást, érted? A tudatos ember az érzékeléssel. Azért, mert az extrasens és a suprasens érzékelése mindent megmutat, nem csak azt, ami látható, de azt is, minden élménynek, minden folyamatnak azt a részét is megmutatja, ami a láthatatlan része. Érted? És te már, ha itt vagy a csendben, a szemlélődésben, akkor nem csak a pozitívat, hanem a negatívat is mindent tudsz érzékelni. Mindent át tudsz látni. És mindent a nem látható síkokon is érzékelsz. És rá fogsz jönni, hogy végeredményben csak semlegesség van, az egóban létezik csak a pozitív és a negatív, és mert te már nem az egóval azonosulsz, azok nem visznek el, de mégis mindent tudhatsz róluk. Ez így érthető? Magyarul nem neked kell majd meghalni a háborúba, vagy nem neked kell majd szenvedni, nem neked kell majd elszegényedni, de ha szemlélője maradsz ezeknek, és tudsz róla, de már nem sodor téged bármiféle ár vagy folyamat. Értitek ezt? Ezért azt lehet mondani, hogy a semlegesség, és akármilyen furcsa az erények megérése, többek közt a derű védelmet ad. Védelmet ad. És onnan ismered fel, hogy ki van a helyén, hogy ebből a tudatosságából már nem tudod kibillenteni. Illetve, hogy nem vagy kibillenthető. Nem tudják elvenni a jó kedvedet. Mondjuk így, a derűs kedvedet. Érted? Valami kiderül, a többi beborul, te meg megőrzöd a derűdet. Maradsz benne. Mert te tudod, hogy itt minden csak kiderül. Érted? Mondják is, előbb-utóbb minden kiderül. Sőt, előbb-utóbb mindenki derül. Reméljük legalábbis. Így, olvassa magyar szavak közt. Értelmezd a szavakat önmagukba. Mert olyan mély tanítás van bennük. Annyi utalás van a tudatosságra a magyar nyelvben. Annyi utalás. Vagy arra a hogyanokra, hogy hogyan válhatsz derűs emberré.
Annyi utalás van. Az az ember, akinek nincs titka, az tud derűs lenni. Az tud nyugodtan aludni. Egyáltalán tud aludni. És nem is akárhogyan. Akiben ott van a sok titok, az elhallgatnivaló, a szégyelnivaló, a be nem vállalás, az mindig másoknak akar megfelelni, nem a saját útját járja. A titkolózó ember nincs a helyén. Ilyen egyszer. De aki bemeri és be tudja vállalni magát, nyitott könyv, az derűs lesz. Érthető? Mert neki már nincs, hogy kiderüljön, neki már minden kiderült. Ezért én úgy gondolom, hogy a derű az egyik legfontosabb erényünk. És ebben az országban, amelyik élen jár a depibe, meg az öngyilkosságokban, meg az alkoholizmusban is jól állunk, és még egyéb ilyen játékokban, tehát ennek az országnak, ennek a népnek egy nagyon fontos üzenet a derű. A lecsendesedés, amelyben felismerheti önmagát, hogy ő nem egy reménytelenségbe született ego, nem egy anyagi massza, amelyik épp elvegetál az élete során, hanem egy jóval többre érdemes és jóval többre képes lény, a gyönyörű fényével, tudatosságában, csendjében, ha azt megéli, akkor teremtővé válhat. És aki teremtővé válik, az derűs. Aki teremtővé válik, az kerül a helyére. Mert onnantól ő teremti az életét, ő építi a tudatosságát, ő építi azt, hogy merre, hogyan tovább. Ő dönti el és építi fel az életét. Ez az önfelépítés folyamata, amire tegnap már utaltam. És ma erről szeretnék majd kicsit többet beszélni. Hiszen ez talán a legfontosabb a kétnapos tanfolyamból, hogy megértsük, hogy mi az, hogy önfelépítés. Tegnap beszéltünk arról, hogy mi az, hogy önismeret, önfelfedezés, önmegismerés, amely nem valósulhat meg pusztán az elmében, hanem inkább a csendben, a gyakorlatokban, a szellemi fénylényünk felismerése, mint legfontosabb feladat, az az önismeret útja. És ha valaki erre eljutott, akkor a feladat annyi már csak a játék, hogy egyre többször azonosul, egyre többször megéli a fény lényét, a szellemi lényét, minden kérdésben, döntésben, minden folyamatban, minden válaszúton őt kérdezi meg, ezt a gyönyörű fény lényét arról, hogy hogyan tovább, mit és merre, és erre a minőségére bízza magát az ember. Ez már nem az önismeret útja önmagában, hanem ez már az önismeretre alapozó önfelépítés útjává válik. Az önfelépítés eleinte csak abból áll, hogy megkérdezem a szellememet, hogy na ő hogy csinálna. Figyelek az intuícióra, odafigyelek a véletlenekre, ha kíváncsiság jön belém, akkor azt megélem, ha hosszú távú visszatérő vágyakkal találkozom a lelkemben, megélem. Ezek mind-mind a szellemtől jövő üzenetek. A szellemed mindig is egész életedben igyekezett segíteni az ego útját, még ha az ego erről nem is tudott. Ott van a kíváncsiság, ahogy az elmében, próbál noszogatni a szellem, hogy erre menjél. És az először az agyban megjelenik, mint sugallat, vagy megjelenik, mint kíváncsiság. Ismerős ez a kettő? El tudod dönteni vajon, mi az, hogy gondolat vagy sugallat? Van különbség? Na kinek van? Hát ez szorványos jelentkezés. Annyi a különbség, amikor gondolkodsz, annak van egy töltése. Eleve a gondolkodás szó miből indul ki? Mert sokan gondolkodni szeretnek. A gondból. A gondolkodás tök egyszerű. Azt jelenti, hogy pörögsz egy gond körül. Agyalsz egy gondom. Mi a gond magyarul? Még milyen más szavunk van rá? Az nem magyar szó. Az görög. Baj. Ismerős? Na, mi a baj? Hát az a baj, ha gondolkodsz. Érted? A gond az sok helyen ott van még. Mert ott van például a gondoskodásban is. Ha valaki gondban van, de akkor gondoskodsz róla. Jó, az ő bajába odamész és segítesz neki.
Érthető? Tehát ez olyan, mint a bajtárs. Aki gondoskodik a másikról, az bajtársá válik. Mert bevállalja, hogy sajátjaként kezeli azonnak a másik embernek a baját, és gondoskodik róla. Föláldoz valamit az ő saját életéből, a saját energiáját, idejét, életét. Ez lehet karma is aztán később, de nem is ez a lényeg. Az a lényeg benne, hogy amikor gondoskodsz, akkor a te életedből és életenergiádból adsz annak a másiknak, hogy a bajába ő energiához jusson, amivel jó esetben kijön. Az más kérdés, ha ezzel visszaélnek. Azért mondom, hogy karma is lehet a gondoskodás, mert ha valaki azzal visszaél, az magának is, meg a másiknak is karma. Tehát ha látod, hogy visszaélnek a gondoskodásoddal, akkor nem vagy köteles gondoskodni. Ez egy nagyon komoly dolog. Mert amikor azt mondja az anyuka a lányának, hogy figyelj, én azért szültelek, hogy most elláss, érted? Akkor baj van. Akkor az karma lesz. Ha belemész te, akkor azért, ő meg ezt csinálja veled, ő neki meg azért. Aztán majd leszülettek, az fordítva is eljátszátok, de ez egy más kérdés. Végül is ráértek, gondolom. De ha fölismered ezt a dolgot, akkor ki is lehet belőle lépni. Tehát ezt nagyon tudatosan kezelni. A minden esetre az a lényeg, hogy amikor gondolkodunk, visszajövök a gondkérdéshez, a bajokhoz, amikor baj van, akkor leragad az ember. Jó? Ezért ez fontos, próbáld meg azt, hogy a szavaidban, a mindennapi beszédedben a gondolkodást kihagyod. Most nézzel rám, hogy ne gondolkodjak ezentúl? Igen, ne gondolkodj. Akkor most hogy fogom kitalálni a dolgokat? Hát úgy, hogy kitalálod, és nem kigondolod. Érzed a különbséget? Az, hogy elmélkedsz. Jó? Elmerengsz a dolgokon. Alkotsz az elmédben, tervezel az elmében, annyi más szó van rá. Vajon miért? Értsd meg, hogy a magyar így működik. És az a legdurvább a magyar nyelvben, ha tetszik, ha nem, ha tudatos vagy rá, ha nem, hogy azt szerint hogyan válogatod meg a szavaidat, azt szerint beteszed nem csak a jelentést, hanem az energiáját is. Amikor azt mondom, hogy gond, érezd meg, hogy az a gond, az egy mélyrezgés, az nem feltétlenül fölemel. Inkább lehúz. És amikor te azt mondod mindig, hogy azon gondolkodom, lehúzod magad, értsd meg, odarakod az energiát is. Érted? A frekvenciát, a rezgést. És csodálkozol, hogy a nagy gondolkodásban ugye egyre sötétebb a helyzet. Nem a derű jut eszedbe, ha gondolkodsz. Észrevetted már? Ha viszont csend van benned, jön a derű. Ha elmélkedsz, ha elmerengsz, ha tervezel, ha kitalálsz, akkor meg nem rezegsz le. Érted ezeket? Derűsek legyetek. És ne gondolkodjatok annyit. És ha odafigyelsz a szavaidra, a szavad használatára, hogy nem azt mondom ezentúl, hogy azon gondolkodom, hanem azt találtam ki. Úgy tervezem, úgy vélem, úgy látom. Már nyitottál az életeden és az elméden is. És pozitívabb lesz a helyzet. Én mindig szomorúan hallom, hogy a magyarok mindig gondolkodnak. Mindig ezt hallom, hogy azon gondolkodnak. Itt mindenki gondolkodik. Azt mondják, hogy gondolkodj már el. Mondom, múltkor neki valaki mondta, hogy gondolkodjak el azon. Én mondom, ebből nem csinálok gondot. Csinálj te belőle. Én inkább kitalálok valamit. Vagy eltervezek, vagy felfedezek, de én most nem fogok ezen gondot. Nem fogok ezen, ebből bajt nem fogunk csinálni. Mert mi is ugye mindig tervezünk újabb és újabb dolgokat, most is találmányokon dolgozunk, épp egy ilyen időszak van, és akkor jött valaki, hogy figyelj, azt gondoljuk végig. Tomikám, gondoljuk végig. Mondom, te gondolhatod, nekem ez nem lesz gond. Akármilyen furcsa befolyásolja az életedet, ennyi. Használsz rezgéseket, mindenkit használja a frekvencia terápiákat. Hallottatok róluk? Ugye? Mit szoktál csinálni? Most a gond frekvenciát kapcsolom be. Mert ezt csinálod, amikor így fogalmazol. Érted? Mikor elmész gondolkodni, az más, mikor elmész elmélkedni valami. Jó, ezt kérlek, figyeljetek oda. Na most, ezért mi nem gondolkodunk, de van sugallat, és nagyon nagy különbség van a gond és a sugallat közt. A gondnak van egy ilyen mély rezgése. A sugallat pedig egy egyre magasabbra rezgő valami. Egy olyan frekvencia, ami így fölfele húz.
És a sugallat semleges. A sugallat finom és lágy. Nincs benne az a nehézkedés, mint a gondolkodás vagy a gondolatban. Érzitek ezt? Mondd ki magadba, hogy sugallat, sugallat. És figyeld meg, mit érzel. És mondd ki magadba, hogy gondolat, gondolat. Érezd rá. Könyörgöm, az emberek többsége nem figyel semmire. Múltkor tartottunk tanfolyamokat, és el kellett képzelni, hogy milyen, hogy fölállsz. És nem ment a csoportnak. Mondom, semmi baj, akkor most csukd be a szemedet, állj föl, ülj le, állj föl, ülj le, állj föl, ülj le, és közben figyeld meg, hogy mit érzel, könyörgöm. És a 20 fős csoportból 19 azt mondta, hát ő ezt még sose érezte. És akkor megkezdem, akkor mit csinálsz életed során? Mert hogy arra, ami történik veled, nem figyelsz, az tuti. Hogy azt nem tudod, hogy milyen fölállni, vagy leülni. Hogy milyen érzés. És azt tudod, hogy milyen érzés sétálni. Vagy milyen érzés lefeküdni. Az emberek többsége nincs tisztába azzal, amit megél. Lehet, hogy rutinból csinálod, de attól még kéne tudni érezni és jelen lenni. Ismeritek ezt a szót? Ez is egy erény, a jelenlét. Meg az éberség. Mi az éberség és a jelenlét köz a különbség? Sokan ezt se tudják. A jelenlét, hogy amikor leülsz, vagy itt ülsz, el tudod mondani, hogyan érzed magad. El tudod mondani, hogy hogyan ülsz. Még azt is, hogy milyen színű zoknit húztál ma. És milyen bugyit, vagy gatyát. Ki az, aki el tudja mondani? Azért nem jelentkezik mindenki, érzitek? Félhúzott valamit a lábára, meg a sejhajára, de hogy mit? Lehet ő is meglepődik este, amikor levetkőzik. De értitek, hogy mennyire ez a jelenlét hiánya. Ha jelen vagy, akkor tudod, emlékszel. Érted? Ezt úgy csinálták régen kereten a mesterek, megérkeztek a tanítványok, letették a sarút, bevonultak, leültek a meditációs terembe, és akkor megkezdte, hogy hova tetted a sarudat? Pofon. Nézett a gyerek. Hát ezt most miért kaptam? Hát most legalább jelen vagy. Ennyire nem vagyunk jelen, képzeljétek el? Na, az éberség azt jelenteni, hogy eszedbe jut jelen lenni. Ez az éberség. Hogy tudom, hogy mit kéne csinálni, mire kell figyelni. Most mire kell figyelni vajon? Na mire? Mert amikor gondolkodsz, könyörgöm, arra kéne figyelni, hogy gondolkodsz, és még nagyobb gond legyen. Van értelme? Amikor az emberek beszélnek, nem is figyelnek, nincsenek jelen a saját beszédükben. El tudod ezt képzelni? Amikor az emberek többsége gondolkodik, nincs jelen a saját gondolkozásában, és annyi éberség sincs benne, hogy eszébe jusson, hogy figyelni kéne azért, hogy milyen frekvenciát nyomok a fejembe. Vagy éppen ki a többiekre. Mert amikor beszélek, akkor nekik is odaadom ám, hogy bennem van. Hát nézd már körül. Hallgass meg a metróba hazafelé, meg a héven, hogy miket beszélgetnek. Vagy kapcsold be a rádiót, és hallgass meg, hogy miket beszélgetnek, szerintem hamar ki fogod kapcsolni. Mert amikor jelen vagy abban, amit zajlik a rádióban, elkezded azt érezni. Értitek? Na most az a poén, hogy amikor jelen vagy, akkor a sugallatot érzed, hogy felemel. Érzed, hogy halk, csendes, semmi erőszak nincs benne. Tudod, az intuíció az egy gentlemanus. Egy gentleman. Ő nem kényszerít semmit, nem géppuskával kerget, érted meg? Nem tudom én, söprűvel, vagy kimivel szokta. Érted? Hanem szeretettel ad egy tanácsot. Az vagy hallgatsz rá, vagy nem. És mivel nem elég nagy gond, meg nem elég erős frekvencia, mert csak olyan finom és semleges, ezért aki nincs jelen, észre se veszi. Ilyen a kíváncsiság is. Hány dolog följön benned, hogy hú, ezt lehet ennek utána kéne nézni. Lehet, hogy ez érdekes nekünk. Aztán utána elfelejtett hónapokra. Van ilyen? Az intuíció ott van és folyamat szól. Ugyanilyen a megérzés is. Elmondja a magyar, milyen a megérzés. Hát, hogy érzed. És nem olyan dolog, hogy akarod érezni, hanem jön.
azért megérzés. Hogy jön egy pillanat, nem is rajtad múlik. És ha benned ott a jelenlét, mert csendben vagy, és ott van a éberség, akkor egyből észreveszed a megérzést, és azt szerint haladsz. Így van? Vagy a visszatérő, hosszú távú vágyak. Ugyanez? Az emberek többsége annyira nincs jelen az életében, hogy azt se tudja, min gondolkodik. Érted? Van ilyen, hogy na merre jártál? Látod, hogy elbambul. Hát merre jársz? Hát az merre van? Mit sem... Ja, semléli a végtelen űrt. Ezt tudod, hogy csak azért nem esik le a füle, mert egy madzag összetartja belül. Azért mondom ezeket, mert ez mind a dharma és ennek az egész témának a kérdésköre. Tegnap arról beszéltünk, hogy mit kellene megélni. Ma arról beszélünk, hogy hogyan. És ilyen egyszerű pontokon itt indul a hogyanja a dolgoknak. Érted? Hogy jelen vagyok. Odafigyelek a gondolatokra, abból odafigyelek a beszédre. Mondjuk lehet, hogy van x gondolatod, de abban biztos vagyunk, hogy van x per 1000 beszéded, és abból az x per 1000, tehát 1000-nyi beszédedből van körülbelül 10 000 értelmes. Nem tudom, hogy érted. Tehát ami valóban üzenet. És nem csak a szar körüli körözés a gondolkodás során. Mert értsétek meg, hogy ami benned van, azt fogod kimondani. Az ember arról beszél, azt beszéli. És ha benned a bizonytalanságok, a félelmek, a gondok vannak, a tragédia, a háború, az akármicsoda, akkor arról fogsz beszélni. Akármilyen tudatos vagy, akkor is így van. Értitek? Akkor is így van. Ha tudatlan vagy, akkor meg pláne, mert akkor még 10-szer annyit beszélsz is. Minél tudatlanabb valaki, annál többet beszél. Minél kevésbé van valaki a helyén, annál többet fog beszélni. Nézzétek meg az embereket. És minél többet beszél valaki, hogy mondja magyar? Bizony, sok beszédnek sok az alja. Mi az az alja? Az alacsony frekvenciák. A gondfrekvenciák. Legalább mi figyeljünk oda, hogy a gondolatunk teremti az életünket, az elmúlt 7 év gondolkodása vezetett oda, hogy itt vagy. Az egy jó ajánló. Tehát azt jelzi, hogy az elmúlt 7 évben egész jól kezdtél el gondolkodni, hogy ma a tudatosságot hallgatod, és azt gyakorlod. Ez egy nagyon jó változás. A következő lépcső, hogy a beszédre is odafigyelünk. És gyakoroljuk a csendet. Mert a csendben a sugallat is, a kíváncsiság is, az intuíció, a megérzés is, és ezek a hosszú távú, visszatérő, dharmikus vágyak is hallhatóvá válnak, megfigyelhetővé válnak, érezhetővé válnak. És utána csak annyi a dolgom, hogy átadom magam neki. És látod, hova hozott? Ide. Ide juttatott ez, hogy hallgattál ezekre az elmúlt 7 évre, hogy most legmagasabb szinten ezt meg is értheted, és összeállhat számodra, és kapsz módszert is arra, hogy hogyan és miként folytasd ezt az utat. Vannak fokozatok, mert az első az az intuíció, az mindenkiben ott van. Aztán jön a sugallat, a kíváncsiság, aztán jönnek a megérzések, és azok tudatos használata, mely során a megérzések egyre gyakoribbak, egyre tisztábbak. És persze jönnek a hosszú távú vágyak felismerése, aztán majd jön az is, hogy a véletlenekkel már kezdesz bölcsen valamit, mert ha végképp tudod, nem vetted eddig észre, ami benned megérkezett, ahogy üzent a szellem, akkor majd jön a véletlenekkel. Gondold végig, hogy az, hogy itt vagy, hány véletlen kellett hozzá. Biztos vagyok benne, hogy mindenki életében történt egy-két véletlen, hogy itt legyen. Vagy hogy egyáltalán találkoztunk, megismertük egymást. A legnagyobb véletlenünk a Miki. Mert még az is véletlen, hogy éppen ki fog rákattintani a YouTube-on. Értitek ezt a mechanizmust? Tehát a szellem így működik. Ez kikerülhetetlen, és minden életben ott van. És az, aki viszont tudatos és lecsendesít, az, aki tudatos és készséges elmével bír már,
az ezeket mind észreveszi és követi. És idővel eljutsz oda, hogy ezen túl már közvetlen kapcsolatot tudsz fölépíteni a szellemeddel. Jó, ez a következő lépés. Ez már egy nagyon tartós, hosszú távú csend eredménye lesz, illetve megfelelő tudatos gyakorlatok kérdése, például az extrasense képességek fejlesztése, majd az úgynevezett suprasense képességek fejlesztése következik. Az extrasense képességek azt jelenti, hogy a meglévő 5 testi érzékszerv határait terjesztjük ki. Ez még az egóban történő érzékelés. De már a csendes elme képes arra, hogy az 5 érzékszerv, ami általában a elérhető képességek 5%-át használja, kitáguljon előtte 10, 15, 20, 50, 100%-ra, és ezáltal olyan érzékelésed lehessen, ami a jelenlegi érzékelésedet messze felül múlja, és ami miatt sokan majd istenembernek gondolnak. De ez egy más kérdés. Ez még mindig az egóban van. És összefügg például az agyműködéssel. Amíg az elméd a gondolkodással foglalkozik, ehhez elég ilyen 7-8% kapacitás. Tehát ha egész nap semmit nem csinálsz, csak nyomod az agyadba a gondolkodást, és netán még meg is beszéled azt, akkor is elég max 10%. Ha nagyon intelligens vagy. Jó, tehát néhány doktori után már eljutsz 10%-ig. Nagyon büszke lehetsz magadra. Viszont, amikor elkezded az extrasense érzékelést használni, és az elme csendjébe belépsz, akkor túllépsz azon a 10%-on nagyon gyorsan. Azt tapasztaltuk, erre voltak méréseink is korábban, most már jó, talán 10 éve is, hogy akik eljártak és tanfolyamokra, és megcsinálták végig a tanfolyamokat, és az extra és a suprasense képességekre szertettek, azoknak még az IQ-ja is 20-30 egységet növekedett, a figyelmi egysége akár ilyen 100-as léptékekbe emelkedett, azt egyébként 1-től 1000-ig mérik a figyelmi egységet. Az azt jelenti, hogy mennyire tudsz figyelni, mennyire tudsz megtartani a figyelmedet, a koncentrációdat fegyelmezetten egy bizonyos dolgom. Most gondolod, hogy Einstein 500-ig eljutott. Az átlag ember 50 körül mozog. És gondolod, amikor ez ilyen 100-as nagyságrendeket nő, mennyire ott tudsz lenni, jelen tudsz lenni, mert igazából ez a jelenléttel is összefügg. És az éberséggel is, hogy én jelen vagyok. Nem csak jelen kell lenni, de tudni is, hogy jelen vagyok. Érezni azt, hogy jelen vagyok. Érezni, hogy figyelek közben. Itt vagy, tudod, hogy ülsz. Azt is tudod figyelni. Érzékeled, és rendben van. És figyeled azt, amit mondok, azt is fölfogod. Nem agyalsz rajta, nem gondolkodsz, nem reagálsz, nem viszonyulsz, csak befogadod az információt. Az üzenetet. Magyarul az információ ugye üzenet. És ha így állsz hozzá egy-egy előadáshoz, akkor ami ott elhangzik, azt meg fogod jegyezni. Emlékezni fogsz rá. Ha közben meg azon agyalsz, hogy ezt miért mondja, azt miért mondja, ez így, az úgy, az amúgy, viszonyulok, reagálok hozzá, vagy el akarom helyezni mindenképp valahova valami skatujába, tehát gondolkodom közbe, és nem csak jelen vagyok, figyelve, akkor nem fogsz emlékezni csak töredékekre. Ez egy érdekes dolog, de fontos tudni. Jó? A szellem az mindig itt áll melletted. Mindig itt van benned, vagy közeledbe, vagy legalábbis mindig össze van veled kötve, még ha elmegy más galaxisokba éjjel, amikor akkor is össze van veled kötve szeretettel, és mindent szívesen megosztana az egóval. De az az ego, aki nincs csendben, nincs jelen, nem figyel oda, aki a képességeit, tehát az extrasense képességeket nem fejleszti, vagyis az érzékelést nem tágítja ki, ahogy mondtam, az nehezen fogja tudni követni, felfogni, érzékelni, hogy mit kap a szellemtől, mint ahogy azt is nehezen érzékeli ám, hogy mi van az anyag világában. Mert az anyagban élő ember csak az anyagot érzékeli, az ego csak az anyagot tudja érzékelni, ezt kell megérteni. És ha egy tudatlan embert nézel, az még ennél is hátrányosabb, mert ő az anyagból is csak a felszínt látja.
Mert jó, oké, persze a bőr a legnagyobb szerv a testbe, de nem csak a bőröd vagy. A lényeg mögötte van. Mégis a felszínes ember csak azt látja, hogy milyen az arcod, a többit bőrödet épp eltakartad. És akkor ennyit érzékelnek egymásból az egók. Nem tudom, érted? És azt, amit mondanak. A többség, ha mondanak neki valamit, elhiszi. Főleg, ha valami jót mondanak neki. Jó, pozitív, ez már jó. És nem látja, mi van mögötte. Amikor az extrasens érzékelést elkezded használni, még mindig az egódban vagy, de az első döbbenet rajta, hogy már érzékeled, hogy mi van a bőr mögött, hogy mi van a szavak mögött, mikor hazudik, mikor, mit gondol, milyen képek vannak benne, mit érez. Te is tudod érezni mindenről tudsz, a múltjáról, a jövőjéről, a jelenéről. Még amit ő nem akar belátni, még azt is tudod. Jó, ezek nagyon fontos képességek, mert ezekkel helyettesítjük a gondolkodást. Ezekkel fogjuk helyettesíteni a szavakat. Érthető? Az elmét. És amikor ezt valaki megtanulja, ez az az érzékelés lesz az, amikor már végképp mögé látsz a másiknak, és rájössz, hogy ő nem is a teste, hanem egy szellemi lény. Mert az extrasens érzékeléssel magát a szellemi lényt, a fénylényt is tudjuk érzékelni. Értitek? És az már a következő lépcső, hogy ezt felhasználjuk arra, hogy a szellemmel azonosuljunk, hogy a saját szellemünket megéljük, és eljussunk oda, hogy már nem az egóval, nem az elmével, a testtel azonosulok, nem azzal azonosítom magamat, nem az vagyok, amit gondolok, és aki gondolkodik, nem az vagyok, aki érez, és amit érez, hanem a külső szemlélő. Így érthető ez? Összeáll? Mert amikor arról beszélünk, hogy valaki a helyén van, az egy ilyen ember, aki ezt a szinteket nem éli, nem gyakorolja, nem tapasztalja, ezekkel nem él, ezekkel a képességekkel, az nem tud a helyén lenni, max a helyére sodródni. De azt tegnap elmondtam, emlékeztek? Az attól még nem lesz tudatos. Jó, föl lehet nőni jó családba. Ott lehet kapni egy életfeladatot. Mondjuk azt, hogy a családi bizniszt viszi tovább, vagy a családi séma alapján viszonylag boldogan él. De az ilyen emberek előbb-utóbb mindig megkeresik a miérteket és a hogyanokat, és tudatossá válnak benne. Én ezt tapasztaltam. A baráti ismeretségi körbe szerte a világon vannak milliárdosok, és nagyon sok boldog ember. És nem csak milliárdosok, hanem egyszerű emberek is, de boldog emberek. És olyanok, akik, mondom, két típusuk volt mindig is csak. A többségük olyan, aki maga küzdött meg a boldogságáért. A tudatosságáért, ami boldoggá teszi. Érted? Ugyanúgy, mint ti, akik itt vagytok. Azért vagytok itt, mert meg akartok küzdeni a saját boldogságotokért, hogy a helyetekre kerüljetek, és tudatosan megértve kerüljetek a helyetekre, önmagatokat megismerve, felismerve, majd felépítve. Jó, a legtöbb boldog ember így válik boldog emberre, így kerül a helyére. Jó úton haladtok. Jó úton haladtok. A másik típus meg, aki a családtól örökölte. És lemásolta. És azon emberek, akik így nőttek föl, azoknál mindig látjuk, hogy eljön egy pont, úgy az élet középtején 45-49 után, legkésőbb 49 után, amikor nagyon is tudatosan meg akarja érteni, hogy miért így működik az élete. Szereti azt, nem elégedetlen, de meg akarja érteni. És olyan irányba nyílik, olyan dolgokkal foglalkozik, olyan hobbikat választ akár, ami a tudatosság felé vezeti. Aki boldog ember a világon, az mind kettő csoportból kerül ki. Mi boldog emberek vagyunk, de úgy, hogy megtanultuk a boldogságot. Értitek? Megtanultuk, oda tettük hozzá a tudatosságot, oda tettük hozzá, hogy mit és hogyan érdemes megélni, kipróbáltunk jó sok módszert, én is nagyon sok helyen jártam, légy erős. És nem csak Magyarországon és magyar tanítóknál, de szerte a nagyvilágban volt szerencsém hozzá. Messzi helyeken is jól elzárva, hogy tényleg semmit ne tud csinálni, csak csöndben maradni, mert a hét után már a agyalás is elfogyik.
És aztán összeállt a kép, rájöttem ezekre a dolgokra. És most itt vagyok, és megosztom veletek. És azt mondom, hogy jó az irány, tessék gyakorolni. A legtöbbet nem is az fogja nektek se segíteni, mint ahogy nekem se az segítette. Elfelejtették kirakni. Szóval a legtöbbet nem az fogja jelenteni, hogy hány könyvet olvastál el, és hány mestert hallgatsz meg, vagy tanítót, vagy akárkit. A legtöbbet a belső csend és a gyakorlás fogja segíteni. A legtöbbet a belső csend és a magadban megélt gyakorlás fogja segíteni. Ezt nem lehet kikerülni. Én ennek vagyok ezért a híve. Így tapasztaltam. És azok, akiktől tanultam, azok is mindig ezt mondták. Mert lehet, hogy itt 2 napban elmondjuk, amit kell az elmédnek tudnia hozzá, meg csinálunk 1-2 meditációt azért, hogy tapasztalj róla, ráérez, hogy mit is kéne gyakorolni, de a gyakorlat nélkül, az egyéni hozzátett napi szintű munka nélkül nem tudsz szellemi emberré válni. Nem leszel derűs ember. És az az igazi gyakorlat, az minden percedet kitölti majd. Mert ott van a jelenlét, ott van a csend. A csendet éljük mindig. Jelen vagyunk, élvezzük az életet. És annyi derűre van okunk, meg lehetőségünk, hogy el se tudod képzelni. Miért? Mert a derünket mit teremtjük. Jó, tehát ez az az aspektus, amivel a teremtő ember létrejön. Nem válsz teremtővé, ha mondjuk elfelejtesz teremteni, mert éppen megnézed a híradót és lehúzott. Nem fogsz tudni teremteni, ha végighallgatod a szomszéd sirámait, és az is jól lehúzott. Nem fogsz tudni teremteni, ha mindig a holnapon fáj a fejed, és a múltad miatt siránkozol. Mert el fogsz felejteni szimplán teremteni. Nem tudom, érted? Mert ha az elme tele van mindennel, akkor hogy teremtenél ott? Először teret kell teremteni. Teret kell csinálni. Így kezdődik a teremtés, mielőtt valami új jön. Előtte kipenderíted a régit, nem? Hogy akarsz újat, ha még a régiben ücsöröksz? Vettél már valaha új bútort? Mit csinálsz előtte? Nem rakod ki a régit? Mert szép az a régi is, de még arra most valahogy rátesszük ezt az új szekrényt. Vagy elé tesszük, vagy hogy van ez? Hát nem kirakod előbb? Jó, rakd ki az elmédből a tudatlanságot. Rakd ki az elméből a felesleges gondolatokat, egyáltalán a gondolatokat. Rakd ki a külvilágot néha. Nagyon fontos. És akkor, amikor csend van, akkor pont az történik, hogy kirakod. Akkor pont ezt csináld meg. Ezért a csendet érdemes megtanulni. Nem csak akkor kell csendben lenni, mikor fél órája már meditálsz és görcsölsz rajta, és fél másodpercig csend volt. Éreztem, hogy nem volt gondolat. Na nem az a csend. A csend az, amikor tartós. És abban a csendben, amit érezni fogsz, azt megéled. Jelen vagy benne. Mit éreztek a csendbe? Mit szoktatok érezni? Ki az, aki szokott itt csendbe? Tegnap, mikor csendben meditáltuk magunkat. Mit éreztél? Feloldódás, nyugalmat. Miket érezted? Biztonságot. Békét, örömet, szeretetet, harmónia. Csupa rossz dolog, nem? Figyelj. Kinek kellett, mi? Közben mindenki ezt keresi. Ha bármelyik embert, a legnegatívabbat megkérdezed, figyelj, jó, oké, most ezt végighallgatom, de miért is lenne szükséged? Csupa ilyeneket mondanak. És annyi az egésznek a titka, hogy egy kicsit kikapcsolom. Értem? És van minden, azt van minden, és ráadásul abban a csendben lesz intuíció. Lesz megérzés. Lesz sugallat. Lesz jövőkép. Jönnek a megoldások. Értitek ezt? Így ez az a folyamat, amivel majd lassan fölépíted magadat. Azért mondom, hogy lassan, mert ott a türelem és az erények között. Ez sokaknak nem tetszik.
Mondom a gyereknek, legyél türelmes. Jó, egy picit. Jó, az már jó, egy picit. Na, most már voltam türelmes, most már történjen valami. Hát még nem volt picit se. Hát mennyi az a picit? Hű, ahhoz már akkor nagyon nagy leszel, sőt öreg, mire letelik a pici. Meg hogy van. A türelem azért erény, mert elmondom, hogy mi az a türelem. A türelem az, hogy megvárod, hogy hogyan tervezte a szellemet. Hogy minden akkor keletkezik, és akkor történik, akkor teremtődik, akkor áll össze, ahogy a szellemed megtervezte. Nem az egód. És az egyik legjobb dolog az intuícióban, az egyik legjobb dolog abban, ha valaki a szellemére már hallgat, hogy látni fogja az életének az útját, a tervét, az ütemezését. Én olyan voltam, hogy türelmetlen ember voltam, és hogyha nem jött össze azonnal, akkor nem is kellett. Aztán megtanultam. És most én vagyok az, aki mondom a munkatársaknak, hogy türelem. Minden úgy fog összeállni, ahogy kell. És nekem itt meg tudom mondani előre, hogy mi fog összeállni. Évekre. És így működik. És akkor évek múlva odajönnek, hogy hú, de igazad volt. Hát eleve, mire az ember a csendet megéli, tartósan megéli, az minimum 2 év gyakorlás. Amikor ezt elmondom, akkor ugye a fele eldobja. Na jó, akkor menjünk haza. Nekem nincs 2 évem. Ja, mondom, ez ciki. Mert a szellemed nem mostra tervezte, hanem 2 év múlvára. És amikor így állsz hozzá, vagy föladod, mert türelmetlen vagy, akkor azt mondja a szellemed, jó, lesz ebből 5 év is. Hanem így vagy a spirituális úttal. Dehogy nem, az egód így van. Jó, belemegyünk, de akkor gyorsan. Most azonnal. Hát ezért a leginstantabb dolgot, hogy lecsendesíted az elmét, az elég gyorsan tud működni, mert a gyakorlod már annyi, hogy elfinomítom a légzést, csak ennyit csinálok, hogy becsukom a szemem, ellazítom az állkapcsot, ellazítom a szemizmot, és elfinomítom a légzést. Ez konkrétan 1 perc. Nagy munka, de 1 percig akkor is eltart. De ez szerintem nem egy türelem kérdés, mert 1 percet mindenki kibír. Próbáljátok ki, csukd be a szemedet, így ahogy ülsz. Ne is helyezkedj el máshogy, kérlek. Csukd be a szemed, lazítsd ki az állkapcsot, lazítsd ki a szemeidet, és lélegezz finoman, hangtalanul, és olyan lágyan, amilyen lágyan csak tudsz. Finoman, lágyan lélegezz, csak a légzésre figyelj most. És köszönöm szépen, ez volt az 1 perc. El tudod-e mondani, hogy mi történt benned 1 perc alatt? Na. Egy lenyugvás, elindul a zsibadás egy a kézben, a lábban, és igazándiból ezt én már nyitott szemmel is tudom csinálni. Így van. Ki az, aki van, hasonlókat érzett? Ki az, akinek sikerült mondjuk egy kicsit lecsendesednie? De jó. 1 perc kellett, basszus kucs. Ehhez kell az a nagy türelem. Értitek? Van instant. Minden, annyi a lényeg, hogy minden percben jusson eszedbe. Na jó, minden másodikban, érted? Vagy minden 5 percben. Megváltozik tőle az életed. 1 perc lecsendesedni. Amit mond, hogy zsiborog neki, vagy zsibad, az meg az energiaáramlások. Mert amikor ellazítasz és finoman lélegzel, a tested elkezdi szépen az a blokkokat föloldva, az energia áramlásokat helyreállítani. Ez meg a gyógyulás.
A kiegyensúlyozódás. Hát ez 1 perc. És mindenki görcsöl a meditáción, érted? Hogy mennyi idő eljutni a csendbe, ha 1 perc alatt meg tud élni? Értitek? Jusson eszedbe gyakrabban. Óránként mondjuk vonulj el egy pár percre, és csendes legyen egy ilyen napon. Ez is egy konkrét játék. Beiktatsz egy napot, amikor óránként mondjuk 3-5 percet erre rászánsz. Nem kell többet. Az már elég lesz, hogy az a napot teljesen más legyen, és ráébredj, hogy újra meg újra lecsendesítve magadat óránként ezt megélve, igazából rá fogsz jönni, hogy délután már olyan csend van benned, és olyan nyugi. Tök mindegy, hogy mit áll fejre a főnök vagy a többi. Neked már akkor is nyugi lesz. És ilyenkor mindig megvan a lehetőséged és a képességed, hogy jöjjenek az intuíciók. Beugorjanak a megoldások, meghalld a sugallatokat, érezd a megérzéseket. Létrejön a kapcsolat, és fölépül, stabilizálódik a kapcsolat már így módon is a szellemeddel. Érthető? Ez mind már az önfelépítés része. Értitek? Tetszik? Bonyolult? De? Nem. Úgy értettem, hogy de. Nem bonyolult, és rá fogsz jönni, hogy közben meg derűs tudsz lenni. Mert most mit érzel magadba 1 perc csend után? Mit érzel magadba? Öröm, béke, boldogság. Ez a derű. Tehát egység. Derűt. Mindenben van. Na? Tetszik? Bonyolult? Kihívás? Tudod, miért nem bonyolult? Tudod, miért tűnik ilyen nyugodtnak és természetesnek? Mert ez a természetes. Akármilyen furcsa az elmédnek, az a természetes, hogy nem agyal. A lelkednek az a természetes, hogy ha nincs agyalás és csend van az elmében, akkor a lélekben a békességet tapasztalod. És mondod, hogy nyugodt voltál a testedben közben. Igen, mert képzeld el, a testednek az a természetes, hogy nem feszül, hanem nyugodt. Laza. Értitek? Ez a természetes működés az emberi fajnak. És csak annyi kéne, hogy néha megengedi a testének, hogy így működjön. Néha egy kicsit odafigyelsz erre, jelen vagy. Ennyi. Mert 1 percig most jelen voltál az életedben. Sőt, éber voltál, mert arra figyeltél, amiben jelen vagy. Értitek így a dolgokat? Világos most a jelenlét, az éberség, a csend. És egy idő után, ha ezt rendszeresen csinálod, azt fogja mondani az elmét, hogy fú, ez jobb, mint az anyag. Soha nem felejtem el, amikor még friss kezdő voltam, és mindfulness tanítottam egy drogos helyen, tehát ahol a drogosokkal foglalkoztam. Egy olasz alapítványnál, és akkor, hát ez nagyon régen volt egyébként, még én is fiatal, ifjú suhanc voltam, és akkor, hogy fölülnek a meditáció után, mert fekve csináltuk, fölül a tömény drogos, tehát így fújta magát, vagy mi ez is, szúrta magát. Azt mondja, most bocsánat a szóért, de tényleg szó szerint idézem, fú, bazd meg, ez jobb, mint az anyag. Így. Én meg néztem, hogy miről beszél. Én még nem próbáltam az anyagot, tehát nem tudtam, de ha ez jobb, mint az anyag, úgy csináltuk, hogy mentem egy hónapig hetente egyszer meditálni velük, képzeljétek el. Heti egyszer. És 1-3 hónap alatt, akik ezt megtanulták és csinálták, mind lejöttek a drogról. De nem volt elvonási tünet se. Aztán csináltuk ezt rákosokkal és sokféle betegekkel, pánikosokkal, depressziósokkal is rájöttünk, hogy mindenütt működik. A csend valahogy mindenütt megoldás. Szóval nekem ez volt egyszer egy ilyen nagy tapasztalás, hogy ez jobb, mint az anyag. Az agyad hozzászokik, mivel ez a természetes. Élvezi, elsőre is úgy el tudja fogadni, hogy igen, ez biztonságos, mondta is itt valaki, hogy biztonságos érzet. Hiszen ez a természetes. És mivel el tudja az elme fogadni, ezt kéne élni. És értsétek meg, a csendben bekapcsol majd az a harmadik szemes érzékelés, az extraszensz érzékelés, magától is. És idővel, ha az már jól működik, be fog kapcsolni a supraszensz érzékelés, amikor a szellem szerint érzékeled a világot. Amikor megszűnik az anyag, csak minden finom energiahálók gyönyörű szövedéke fényből. És olyan dolgokat fogsz érzékelni, látni, tudni,
amire az elmédnek lehetősége sincs. Bármit tudhatsz. A szellem a kollektív tudatból jön. Úgy képzeld el, hogy ott van a mindent tudás, és a bölcsességnek is a beszéde. És az ilyen ember már, ha mond valamit, akkor az tanít, az a másokat is fölemeli, másoknak is olyan erő, olyan segítség, amivel ők is az életükben közelíteni tudnak a helyükhöz, az életüket, az egyensúlyukat, a harmóniájukat megtalálni. Világos? Ennyi múlik. Mert ez a természetes. És amikor arról beszélünk, hogy a dharma hogy fog működni az életemben, a swami dharmám mitől jön létre az életemben, hát azért, mert ebben a tudat állapotban, amiről most beszéltünk és megéltünk, ebben a tudat állapotban megerősödik és stabilizálódik a kapcsolatom a szellememmel. És első mondom, a sugallatok, a megérzések, a intuíciók, a kíváncsiság, a visszatérő vágyak megélése. Az, hogy ebben a csendben ott vagyok jelen, és ezeket veszem az adást, tartom a kapcsolatot a szellemmel, és már nem egóból nyilatkozom meg, nem az egóm beszéli ki a hülyeségét, már nem agyalok és gondolkodok, és ásom magam a mélybe, már nem a külvilág befolyásol, vagy a média, hanem a szellemem. És aztán, ahogy ez a kapcsolat megerősödik, a belső csended is stabilabbá válik, főleg ha rendszeresen így csendesíted magadat, néhány hét elég, hogy megéld azt, hogy tartós lesz ez a csend benned. És abban a csendben elindul a szinkronicitás folyamata. Ismerős ez a kifejezés? Ezt még a Jung találta ki. Elég fiatal volt, hát Jung a neve. Szóval amikor már túl volt ezen a Jungon, akkor aztán nagyon okos is lett, és tényleg nagyon bölcs ember volt. A pszichológia egyik megalapítója, ugye, túllépett nagyon a freudi pszichológián, és az egyik utolsó műve, amit később poszthumuszba adtak ki, de a Vatikán tiltó listára tette a vörös könyve, az csupa-csupa ilyen spirituális gyakorlati tapasztalatokról szól. Nem tudom, valaki olvasta. Érdemes levadászni, ha van szerencsét hozzá. Nekem sincs meg sajnos magyarul, de nagyon jó könyv. És bizony fölismerte ő is, hogy minden ezen múlik, és ő alkotta meg a szinkronicitás szót, mert ráébredt, és ő maga is élte, hogy amikor ebben a csendben működik, és rábízza magát az intuíciókra, az érzékelés fejlődik, aztán jön a suprasens érzékelés, és egész egyszerűen, amikor ide eljut az ember, elkezd az élete összeállni úgy, hogy ő még nem is görcsöl rá, csak beengedi, nem tudom, hogy érted. Van egy olyan tudatállapot, a flow, amikor te már nem akarsz semmit, csak hagyod, hogy történjen. Rábízod magad az univerzumra, rábízod magad a szellemre, és tudva, hogy ebben a csendemben és a derűmben a szellememre bízom magamat. És nem a szivatás jön a köböm, meg nem a nav jön, hanem az áldás, a szerencse. És elkezd úgy összeállni az élet, olyan lehetőségeket kínál az élet magától, sokszor, amit még elképzelni se tudnunk, és jön egyik a másik után, és én elfogadom, csinálom, élem, élvezem, derűs vagyok, nyitott maradok, és jön a következő, és ha ott van valami, hogy na, akkor ezt hogy csináljuk, akkor jön arra is a megoldás. Nem tudom, hogy érted. És úgy mész föl a lépcsőn, hogy észre se veszed, hogy lépkedtél. El is gondolkodtunk, most az mozgó lépcső, vagy mi van? Tehát úgy tudsz emelkedni az életedbe, hogy minden úgy alád tevődik. Jó, erre is van egy módszerünk, a gyakorlati szemináriumokon szoktuk csinálni. Most találtunk egy helyet Budapesten, és ősztől fogjuk csinálni, szeretném rendszeresen. Mi úgy hívjuk, hogy tétaséta. Gondolod, hogy becsukott szemmel, adott esetben bedugott füllel, tehát ne is halld még a lépteket se, teljesen konkrét feladatokat oldasz meg. Az elméd képtelen lenne rá, hiszen a szemed, hallásod elvettük, és mégis meg tudja oldani a konkrét feladatokat, azért, mert te rábízod magad a testedre, amelyik érzi, hogy merre menjem. Ti voltatok jelen, igaz? Működött? Igen. Milyen érzés?
Nem elsőre, de aztán igen. Hát ugye rá kell hagyni magunkat. És milyen érzés, amikor... A rángolódás lehet, hogy kevesebb volt, gyenge. Igen, arra oda kell. A másodiknál, amikor jobban... Igen. És milyen érzés volt csinálni? Hát nem használok szót hozzá, de ez több annál. Olyan nincs is szavunk rá. Neked milyen volt, Sanya? Hát én is így voltam, hogy rá kellett érezni, de aztán egyre inkább nem. Tényleg már úgy volt, hogy egyre kevesebb volt. Később aztán már nem is nagyon volt ütközés, tehát ráéreztem. Tehát például olyan van egy ekkora tér, és most ebben 20 embert berakunk, vagy legyen itt 40, mindegy, és nem lenne ennek semmit a térbe, és azt mondom, hogy akkor most sétáljatok csukott szemmel úgy, hogy nem mentek egymásnak. Meg tudnátok csinálni? De nem tapogathatsz. Sőt, valami jó hangos zenét berakunk, hogy ne halld, hogy merre csoszog a többi. Még a zene is jól elviszi a figyelmedet. Szerintem a tapasztalás az majd hozza magával. Úgyhogy ezt meg kell élni. Ha minden jól megy, szeptembertől nyitunk, most felújítás alatt lesz egy terünk erre, ahol ezt tudjuk gyakorolni. Akármilyen furcsa, de úgy fogsz lépegetni, úgy fogsz működni, úgy kezded el ezt az egészet csinálni, ahogy az életedet éled, és abban a lépéseidet megteszed. Aztán egyre magabiztosabban, az elején, az első negyed órában azt szokott, hogy mindenki mindenkivel ütközik, meg így összeáll a csapat, és csak azért is menne tovább, pedig érzi, hogy ott már fal van. Aztán egyszer csak ráérez. És amikor ráérez a csapat, úgy kezded, hogy mennek, sétálnak, csukott szemmel, és senki nem ütközik senkivel. Miért? Mert megtanulod használni az intuíciót, amit ott a testedben érzel. Akármilyen furcsa, a tested természetes állapot, hogy az intuíciót és nem az agyadat követi. Ez történik ott. És amikor már tartósan úgy csinálod ezeket a játékokat, hogy az agyadat kikapcsoltad, tehát csend van benned, és hagyom, hogy történjen, érzem mindet, hogy merre lépjek, hogyan, mikor, és hagyom, hogy a testem ezt meglépje, még csak nem is akarok lépni, csak hagyom azt, akkor vagyok a flowban. Ezt hívja a pszichológia flownak. Sokan más gondolnak. Bizsergek, akkor a flowba vagyok. Fenéken. Semmi közem még hozzá. Na most az az ember, aki így él a vállalkozásában, aki így él a munkájában, így él a kapcsolatában, annak minden összejön. Érted? Mert hagyja, hogy történjen. Jó, ez a flow, ez a szinkronicitás. Értitek? Nagyon nagy játék, úgyhogy majd mindenkit szeretettel várunk. Még ő is eljön. Odaül és bölcsen néz minket, szemlél. Aztán a végén ő is beáll, és ő lesz a legügyesebb. A tétaséta egyébként egy nagyon érdekes dolog. De azt tanítja meg, és aki ezt rendszeresen gyakorolja, azt éli majd meg, hogy minden szépen az életében is helyreáll. Ő ott sétál, és közben az élete helyreáll. Egy döbbenetes erejű dolog. És csak azért áll helyre, mert a tétában vagy, mert hagyod, hogy történjen. Mert az életedben először rábízod magad a lényedre, a szellemedre, a fényedre, a csendedre. Ennyire erős az elme, hogy nem engedi látni, nem engedi elhinni, és nem engedi az egónak rábízni a magát az igazi önvalóra, a saját sorsára. Értitek? Azért mondtam el ezeket tehát, hogy lásd, hogy ezek gyakorlati megközelítései annak, hogy hogyan tudok a helyemre kerülni kérdést. Megválaszoljuk. A hogyan kerülök a helyemre, az egy mindennapi gyakorlat. Az elme csendjében az intuícióra való, önmagunkat való rábízás. Ezt hívják angolul devotionnek, magyarul nem is tudom, hogy mondjam, az önátadásnak talán. Hát minek adom át magam, ha nem ismerem? Értitek? Ez az önátadás csak akkor valósul már meg, hogyha ismerem azt, akinek átadom magam, ha ismerem az igazi önvalómat, ha ismerem a szellememet, ha ismerem a csendemen keresztül azt, akitől jönnek az intuíciók, a sugallatok, a megérzések, a belső képi világom, az érzékelésem. Ezt így értitek? És az az ember van a helyén, azt tud a dharmájában lenni az életében, karmák és vikarmák nélkül a szinkronicitást követve élni, aki ezt először is fölismerte, megtapasztalta, majd pedig napi szinten az életébe beviszi.
Ki az, akinek ez gyakorlati? Ki az, aki úgy gondolja, hogy amit most elmondtam, ez gyakorlati? Na, vannak 4-5-en. Hát 10% mondjuk. Kérdezz bátran. Az is érvényes, mikor főzök. Mindig. Rám jön, meg kell állni, és akkor egy hatalmas energia, boldogság, néha megpördülök, de muszáj folytatni. Nyugodtan éld meg, és így főzzél. Hát így, hogy táncolsz közben, énekelsz, dúdolsz közben, nyugodtan. Hát az is egy derű kell legyen. Minden. Ezért mondtam, hogy De jön, tehát nem is gondolok rá, és egyszer olyan energia jön, hogy meg kell tegyük. pontosan, Pillanatra is el kell engedni. Gyönyörű. Dolgokat, és gyönyörű. sáramoltatni kell egy pillanat, és akkor felszáll. Pontosan így működik. Tehát ez jön magától. Amikor már a csended tartósá válik, jön magától. És tulajdonképpen azért mondtam, hogy az egész életed egy nagy meditáció lesz. Egy nagy csend, egy nagy derű. Mert minden pillanatod és minden tevékenységed ebben a hangulatban, ebben a derűben fog telni. Ebben a csendben. És majd, amikor jönnek szavak, az nem gondolat lesz, hanem például sugallat, fölismerés, valaminek a tudatosítása. Vagy egy üzenet, amit megosztasz valakivel, de nem agyalsz rajta. Szerintetek én, amit itt elmondok, kiagyalom? Vajon mennyi időt agyalhattam, hogy ezt el tudjam mondani? Na, ezzel még nem gondolkodtál, mi? Figyelj, az elmém közben csendben van. Nem az elmémből jön, amit mondok. Értitek ezt? Hanem jön. Ami nektek szükséges, azt elmondatják velem. Én meg csak egy szócső vagyok, oké? Egy likas, üres cső. És az a feladatom, hogy minél tisztább legyen az a cső, hogy az menjen át rajta, ami neked üzenet, nem ami nekem. Érthető? Jó, ez így működik. És az egész életed, ahogy mondtam, minden életnek van egy üzenete, van egy célja, van egy üzenet. Ez a legjobb, van egy üzenete. És amikor az emberek arra kérdeznek, hogy mi az én dharmám, mi célja az életemnek, akkor először el szoktam, hogy az, hogy fölébredjél, gyerek. Az, hogy ébredjél föl, akkor éber is leszel, és ha fölébredtél, és megvan a kapcsolat önmagaddal, akkor átad magad a szellemednek. És jön az az üzenet, jön, tudni fogod, hogy neked mi az üzeneted. Neked mi az a játék, amit szeretsz, amit élvezni tudsz, amiben föloldódsz, ami önmagában, hogy te megéled, másoknak is derűt okoz, másoknak is örömet okoz, másoknak is jól esik látni, és másokat is azáltal tudsz szeretni és felemelni. És közben nem azzal foglalkozol, értsd meg, hogy fú, én most piszkosul nagyon jót akarok nekik. Eszedbe se jut, kérlek szépen, a játék közben. Én szerinted görcsölök azon, hogy te fölébredjél? Ha? Kis kalapács, véső, meg minden. Kiverem a gondolatokat a fejéből. Semmi, nem görcsölök rajta, érted? Csak játszom, amit élvezek. Érthető ez? Neked is ez így fog működni. Amikor már hagyod, hogy történjen. Amikor már nem az agyaddal akarod helyettesíteni az intuíciót. Érted? Amikor már nem az ego akar lenni az idézőjelben a mindentudó, hanem enged a szellemnek. Jön minden magától, és összeáll a kép, amikor kell. Amikor oda jutsz, hogy most ezt vagy azt kell csinálni. És vannak az életnek időszakai, amikor ez az üzenet. Van, amikor meg az az üzenet. Amikor elmegyek a üzembe, akkor nem a prédikációt tartom, hogy mondják egyesek, hanem akkor a 3D-s gépekkel foglalkozok, meg tervezek. Nem tudom, értitek ezt? Amikor meg itt vagyok, akkor meg nem a 3D-ről beszélek mindenféle furcsa dolgokat, hanem arról, ami most itt üzenet. És minden életben sok életterület van. És minden életterületnek van benned egy üzenet. Van benned valami, amit szeretsz, amit élvezni tudsz. És ha csak annyit tudsz, annyira ráérzel, hogy ebben, abban, amabban mit és hogyan tudok élvezni, hogy tudok derűvel megélni, és azt megéled derűvel, azzal már átadod az üzenetet. Azzal a dharmádban vagy. Nem tudom, érted-e? És nem csak a szvámi dharmádban, hanem a nagy dharmában. Például, amikor főzöl.
Ki az, aki élvezni tudja a főzés? Kezeket föl. Figyelj, Józsi. Merjem? Merjed? Hát nyugodtan. Hát a gurmé szakácsokat tudod, azok mindig férfiak. Habár most a asszonyom nem tudom hány csillagos után... Nem mindig. Jó, van, inkább nem mondok semmit. Szóval kikéri magának. Ő dolgozott már ilyen helyen, mint séf. Ami a lényeg, hogy a főzést közben élvezed? Hát, ha élvezed, akkor az a darmádban van, érted? Része annak, akármilyen furcsa. Tehát azok a legegyszerűbb dolgok is, amit élvezettel tudsz megélni, és hétköznapi dolgok, sokan azt hiszik, hogy az nem része a darmának. Mert hogy a darma az valami nagyon elvont, és nagyon nagy, és 2000 évig fogják a nevemet oktatni kategória. De nem. Értitek? Nem. Sokszor pont a hétköznapok egyszerű, élvezetes kis megéléseiben van a darma. Mert az abban az üzenet, ahogy megéled, és ahogy a többieknek az ajándék, ahogy áldássá válsz közben a többieknek. Érthető? Hát az volt benne az üzeneted. Az volt benne a darmád. És azzal hozzátettél a nagy egységhez is. Van-e még valami, amit élvezel? Szokott lenni egy-két dolog, azért nem mondjuk, hogy nem. Hát az is teremtés, mert a főzésnél is teremtettél, a Hobbitban is teremtesz, meg még sok élvezetes dologba teremtesz. És minden egyes teremtésed, amit így éltél meg derűvel, az a darmád része. Kezd már összeírni, hogy mennyi minden van az életedben. Miközben eddig észre se vetted. A másik, amit érdemes végig gondolni, ha a darmádat ki akarod deríteni, hogy mi mindent tanultál az életben. Milyen iskolákba jártál? Iskolákon kívül mit tanultál? Mert az is tanulás, ha mondjuk tudod használni a porszívót, vagy meg tudod szerelni azt. Kinek mi a feladata? Vagy az is tanulás, ha valamiben ügyes vagy. És legyen, mondom, nagyon egyszerű, akár csak háztartási dolog, vagy valamilyen szakma, vagy valamilyen magas szintű tudás, bármi is legyen az mind része az életednek, és azért kaphattad meg, azért iktatta be, még ha neked nem is mindig tetszett, azért iktatta be a szellemed az életutadba, mert azt valahol majd az abból tanultakat tudod használni. Részévé vált az életednek. És főleg azok a képességeid, amik készség szintűek, azok mindig része a darmádnak. Mi az, hogy készség szintű? Az, hogy miközben azt a képességet használod, legyen az bármi, mondom, autószerelés, porszívózás, kinek micsoda érted, kinek mi a kihívás, vagy akár a főzés, hogy ide visszatérjek. Készség szintjén akkor végzed, amikor gondolkodni sem kell rajta, csak csinálod, élvezed, nincs benne feszülés, nincs benne szenvedés. Van-e ilyen készség szinten végzett dolog az életedben? Arra kérlek, ezt egyfajta házi feladatként vedd, hogy egyik oldalra írsz egy címet, hogy készség szintű képességeim. És szépen elkezded felsorolni magadnak majd. A másikra pedig az, hogy mik azok a játékok, dolgok, tevékenységek, melyeket élvezettel, derűvel tudok megélni. Mint látod, itt az előbb elhangzott a főzés, vagy akármi, tehát hobbik, egyebek, azokat is írt fel. Az egy másik oldalra kerüljön fel. Jó, és a harmadik oldal pedig mik azok az iskolák, tanulások, tanulságok, mik azok a dolgok, amiket megtanultam. Jó, ez nem feltétlenül csak iskola, hanem iskolán kívül tanult dolgok is. Én például fiatalom, már gimi alatt is, meg egyetem alatt, nagyon-nagyon sokat jártam mindenféle céghez tolmácsolni, mert Pécsen én abban voltam különleges, hogy németül, angolul és olaszul is tudtam, sőt oroszul tolmácsolni, és nem azért mentem el feltétlenül tolmácsolni, mert pénzt akartam keresni, hanem az volt benne a legfőbb motivációm, azt élveztem benne, hogy más és más iparba, más és más szakmákba, más és más tudásba betekinthettem, mert tudod, annál a cégnél, már volt mit tolmácsolni, ott általában azért volt valami tudás, és ugye amikor a rendszerváltás volt, ráadásul ez akkor azelőtt volt egy picibe, akkor már azért itt szivárogtak be a külföldi cégek, és egyre több cég nyitott,
És nekem egy nagyon nagy élmény volt, hogy egyik reggel elmentem egy, mit tudom, egy cserépkészítő üzembe, és ott megtanultam, hogy működik egy sütőkamra, vagy éppen elmentem egy másik helyre, és más dolgokba tanultam bele, csak azzal, hogy tolmácsolhattam. Az egy hab volt a tortán, hogy még pénzt is kerestem. Kíváncsi voltam igazából. És ma, amikor végig gondolok egy ilyen dolgot, hogy mennyi mindent tanultam, és mennyi mindennel találkoztam az életemben, akkor ma nagyon hálás vagyok, hogy ennyi mindennel találkozhattam. És így a belső szinteken, mert azért akik ide eljutnak cégek, azok már tudják, hogy mit csinálnak. Nem csak vegetálnak. És ez mindig egy nagy élmény volt, hogy tanulni. Jó, ezért arra gondoltam, legyen ez is a házi feladatok, hogy mit tanultam, hol jártam, mibe láthattam bele. Okay? Ezt is írd föl magadnak, mert ez a 3 kérdés, és az ezekre magadnak a következő napokban, időszakban összeírt, és tényleg szisztémásan, amikor eszedbe jut valami, egy pár hétig ezzel foglalkoztasd az elméd, túráztasd ezen a témán az elméd, pár hét alatt, hogy összeírod ezeket az oldalakat, rá fogsz jönni, hogy menni mindent tudsz. És az a sok-sok dolog, amit szeretsz, az a sok-sok dolog, amit készség szintjén tudsz, az a sok-sok dolog, amit megtanultál, az mind azért került az életedbe, mert a dharmádat szolgálja. És teljesen mindegy, mennyi idős vagy. A világlátásodat, a világról alkotott képedet, a tudatosságodat mind szolgálja. Még ha eddig nem is díjaztad, akkor is. Még ha eddig nem is becsülted meg ez szerint, akkor is. És ha netán időrendi sorrendbe tudod összeírni, akkor nagyon sokszor azt is összerakod ezzel a 3 kérdéssel, hogy mi az iránya az életednek. Hogy miért került oda be. És össze fog állni, hogy mit érdemes csinálni, mivel érdemes foglalkozni, amíg fiatal vagy. Merre érdemes tovább menni, mibe érdemes belekezdened. Még azt is megmutatja. Még egy dolog segített ebbe, ez egy picit néha nehezebb, de érdemes végig gondolni, hogy milyen véletlenek hatottak az életedbe. Ez a 4. kérdés. Milyen véletlenek alakították az életemet? Próbáld meg időrendbe. Miért pont abba az iskolába? Miért pont oda? Miért mentél beiratkozni? Miért pont oda irattak be esetleg téged? Vagy miért pont azt a szakmát tanultad meg? Miért pont véletlenül arra a munkahelyre kerültél? Véletlenül miért, kivel találkoztál? Egy-egy véletlen találkozás milyen információt és fordulatot hozott az életedbe? Próbáld meg a véletleneidet így visszanézni az életedbe, és rá fogsz jönni, hogy minden egyes véletlened egyetlen egy irányba terel. Ez a legdöbbenetesebb. Ez a legnehezebb a feladatok közül. Szállj rá, mondom, néhány napot, akár 1-2 hetet, és írd össze ezeket, kérlek. Rá fogsz jönni, hogy ezzel a 4 kérdéssel megválaszolod az elméd maga, az egód megválaszolja, hogy mi végre vagy itt a Földön. Hogy mi az irányod. Hogy ki vagy, mi vagy, és miért vagy itt. Világos? Érthető? Jó, ennyi házi feladatot kaptad. Nem mindig szoktam házi feladatot adni, de mi szeretjük a házi feladatot amúgy, mert addig is foglalkozol vele, és egyre több mindenre ébredsz rá az életedből önmagadra. Az ebéd után én 2 meditációt is szeretnék majd csinálni egyébként. Azt azért elmondom előre. Ami arra irányulna, hogy erre kérdést kapjál. Egy nagyon érdekes dolgot elmesélek. A pszichológia születési látomásnak hívja azt, hogy minden ember úgy születik, hogy a tudat alattiban ott van az élet programja. A dharma, a Swami dharma legalábbis ott van. És ez a Swami dharma, az életed saját útja, az újra és újra felbudjan belőled a hosszú távú vágyak, amit így hívunk, hogy hosszú távú, vagy visszatérő vágyak az ember életébe, amit
hosszú távon meg tudsz figyelni. Ott volt benned gyerekkori álmaidban, ott volt a tini álmaidban, ott volt később is újra meg újra, miért nem oda megyek, vagy miért nem azt csinálom, vagy miért nem így, vagy miért nem úgy. Tehát ezek a hosszú távú vágyak, amik újra és újra felbudjannak benned, ezek mind a születési látomás részei. A születési látomás részei. Az emberi, mondjuk így, hogy DNS-be be van kódolva két fontos eszköz. Az egyik a születési látomás. Tehát, hogy tudod is, hogy mit kéne csinálnod, hogy kéne élned, milyen környezetben laknod, mivel foglalkoznod, milyen értékek mentén fölépíteni az életedet. Tehát ez az egyik. A másik pedig, ami be van a DNS-be kódolva, hogy mikor vagy boldog. Tudniillik, akármilyen furcsa, akkor leszel boldog, ha azt éled, ami egyébként a születési látomásodban is benne van. Ha nem azt csinálod, nem olyan foglalkozást űzöd, vagy nem úgy gondolkodsz, nem úgy tekintesz a világra, nem úgy viszonyulsz, nem úgy reagálsz, nem tanulod meg mondjuk a csendet és a belső értékrend mentén a szellemnek átadni az egót, akkor nem leszel boldog. Tehát ez is egy szabályzás. Hogy hajtson abba az irányba, hogy próbálj meg úgy élni, úgy szervezni az életedet, hogy ráérez, hogyan lehetek boldog. Ez erre való. Ez az út egyik oldala. A másik oldala a születési látomás. Hogy ott van benned hosszú távú vágyak formájába, megnyilvánul, kíváncsiság formájába, sugallatok formájába, megnyilvánul a születési látomás, vagyis hogy hogyan kellene élnem. Mind a kettő ott van mindenkibe. Minden egóba be van programozva. Ezt értitek? És amikor az a kérdés, hogy mi a dharma, miért vagyok itt a földön, már pedig nagyon sok ember fölteszi. Ki az, aki itt föltette köztetek? Ezért vagytok itt. Mindenki. Na, ez végre 100%-os jelentés. Ez durva. Tehát amikor ez az út két oldala, ezért lesz úttá. Érted? És ezt akkor fogod tudni előhozni magadból, amikor lecsendesedsz. És erre vannak meditációk, és ilyeneket szeretnék csinálni. Egy kicsit a tegnapi is ilyen volt, mert attól függően, hogy milyen kérdést tettél föl, azt szerint kaptál választ. Mert azt kérdezted, hogy hú, hát most megyek akkor az IKEA-ba, és a kék vagy a szürke kanapét vegyem, hát akkor arra kaptál választ. Nem biztos, hogy dharmikus kérdés volt, de kaptál választ. Az is jó. Legalább van válasz, nem? Végül is a pirosat választod, igaz? Semmi baj. Ami a lényeg, hogy ott van benned a tudása, az ismerete, hogy mi a dharma, mire születtél. Jó, ott van, egyszer jelzik az egyik oldalon, figyelj, nem vagy boldog, vissza. A másik oldal átmész, ott van a születési látomás, de az elméd nem akarja elfogadni, jaj, de hát ez olyan ciki, ilyenbe hinni, meg mi az, hogy a tengerpartra költözek, mikor nincs is tengerpart itt, meg mi az, hogy ez, meg az, meg mi az, hogy ezt csináljam. Hát anyám is megmondta, hogy én hülye vagyok, hát nem csinálhatom én azt, és a többi, és a többi. Szóval ezek mindig le tudják blokkolni, hogy a születési látomásnak neki menjünk, hogy az igazi álmainkat megéljük. És ha megnézed, megkérdezed, csinálj mit tudom, csak a környékeden csinálj egy fölmérést egyszer az ismeretségkörben. Figyelj, hányan mondtatok le a gyerekkori álmaitokról, vagy a tini álmaitokról? Tinédzserkori álmaitokról. Elmondom, hogy 99,99,99. Annyian lemondunk róla. És közben ott van benne. Jó? Tehát ez egy ilyen dolog. És ebben minden benne van. Az, hogy milyen emberrel fogsz kapcsolódni, az, hogy milyen helyen fogsz lakni, milyen környezetben élni, mivel fogsz foglalkozni, mit szeretnél majd dolgozni, teremteni, alkotni. Ez mind benne van. Amit csak el tudsz képzelni, az mind benne van. Meg még azon túl is. Jó, a születési látomás csodája, hogy benned megmaradt most is. A boldogság csodája, hogy addig nem tudsz lenni boldog, amíg nem azt éled. Oké? Úgyhogy ha megkérdezik, mi a dharmád, most már tudod, hogy hol kell megkeresni. Merni kell a születési látomásunkat felhozni a felszínre és bevállalni. Mert az külön majd meg kell tanulni, hogy hogyan vállald be.
És leginkább nem a külvilág miatt lesz nehéz, figyelj. Nem a külvilágod miatt lesz nehéz bevállalni, hanem a saját belső hiedelmeid miatt. Érted? Hogy az elméd hogyan korlátozza le magát, és vágja el a boldogságtól magát. Azért lesz nehéz bevállalni. Ez benne a legdöbbenetesebb. Az emberek többségének nem az az akadály a születési látomás bevállalásába, fölismerésébe és a boldogság megtalálásába, hogy a külvilág mit tanított, vagy épp mind mond. Hanem az, hogy annyira, de annyira fél az elmén túllépni, és a megszokásokon, a rutinokon, az eddigi ítélkezésein, véleményén és világnézetén, hiedelmein annyira nehéz túllépnie, hogy inkább lemond róla. Hidd el, minden, amit valaha tanultál, minden, amit valaha megtapasztaltál, minden egyes véletlen, ami az életedben volt, abban segített, hogy képessé váljon az elméd, az egód kilépni a saját útjára, a születési látomás szerint, a boldogság szerint. Minden, mikor majd megcsinálod a házi feladatot, rá fogsz jönni, hogy minden a születési látomás felé mutatott, és a boldogság felé. És minden egyes kis dolog, amit tanultál, azért volt jó, mert eszköz lehet abban. Mert egy egyszerű kis eszköz lehet abban. Értitek? Minden egyes találkozás, minden egyes információ, üzenet, amit kaptál valaha bárkitől, az is mind erre vitt. És erre mutatott rá. Az emberi társadalom, az ego világa úgy lett megalkotva, a Matrix, ha úgy tetszik, az a szimuláció úgy lett megalkotva a szellemek részéről, hogy minden ember erre emlékeztessen és erre irányítson. Még ha a rosszként is éled meg, vagy épp jóként. Minden egyes találkozást ezért élsz meg. Minden egyes könyvet ezért kapsz meg, vagy kerül a kezedbe. Minden egyes üzenet erről szólt. És ahelyett, hogy reagáltál volna rájuk, ahelyett, hogy hisztisztél volna, meg menekültél volna, vagy éppen okoskodva felülírtad volna, csak meg kellett volna hallgatni. És beengedni. Majd hagyni, hogy történjen. Mert az univerzum, a teremtés így működik. Meg van már teremtve az egód. Meg van már teremtve a dharmád. Ott van a születési látomásodban. Ott van a boldogságodban, amikor ráérzel és élvezed az életet. Ott van. Csak egyszerűen hagytad az elmédnek felülírni azt. Értitek? Életem egyik legnagyobb szabadulása az volt, amikor fiatalon bevállaltam, hogy hát én olyan vagyok, amilyen. Ha nem tetszik, nem kell velem barátkozni. És elkezdtem bevállalni, hogy ilyen kakuktojás vagyok, vagy nem is tudom, hogy mondjam. És azt vettem észre, hogy azok, akik csak lehúztak, úgy elhúztak onnan, hogy akik viszont a dharmám részei, vagy bármilyen módon tudtunk kapcsolódni, azok meg azt mondták, hogy végre, hogy bevállaltad. És nemrég visszaköltöztünk tavaly Pécsre, és akkor itt találkozunk ilyen régi ismerősökkel, osztálytársak ilyenek, és szerintetek mi az, amiről beszélgetünk? Nem. Nem. A tudatosságról. A tudatosságról, a gyógyulásról, a belső útról. És akárkivel találkozok ilyen régiekkel, örülnek, hogy ilyenek vagyunk. Érted? És azon múlt, hogy volt egy pillanat az életemben, 20 pár éves koromban, 26-7 éves koromban, amikor azt mondtam, hogy jó, akkor inkább bevállalom. Hát én úgy nőttem fel, egy csomó képességet használtam. De nem lehetett elmondani, mert így szimplán azt éreztem, az volt az élményem, hogy hülyének néznek. És akkor eljutottam oda, hogy neked is biztos volt már ilyen érzésed, nem? Egyfolytában? Nagyon jó. Na, én eljutottam oda, hogy figyelj, semmi baj. Én ilyen vagyok, tudod? És bevállaltam. És onnantól kezdve elkezdődött az életem. Érted? Addig csak keresgéltem, meg szenvedtem, onnantól meg elkezdődött.
Addig küzdöttem a depivel, ezzel, azzal, amazzal, utána minden elmúlt. És minden megoldódott. És most már el tudom mondani, hogy 27 éve már tanítom ezt, amit tudok. És persze ez is egy út volt, és folyamatosan fejlődök benne, én is. Mert ez így normális. Abban a pillanatban, hogy bevállalod magadat, mit válasz be igazán, hanem a dharmád. És ha bevállalod magadat, akkor a dharmád az úgy odajön, ahogy kell. Úgy összeáll, ahogy kell. Értitek ezt így? Vállald be magad. Mi a születési látomás? Arra kérlek, hogy egy picit most csukd be a szemedet. És kicsit lazulj bele magadba. Kicsit még finomíts is a légzésedem. Majd arra kérlek, hogy képzeld el magad 10 év múlva. Arra kérlek, hogy engedd el a fantáziádat most rendesen. Felejtsd el a pénzt, a gazdaságot, a háborút, mindent felejts most el, és engedd el a fantáziádat, és arra kérlek, hogy képzeld el, gondold végig, hogy milyen életet szeretnél, mit tudsz magadnak elképzelni, hogy milyen lesz az életed 10 év múlva. Engedd el jól a fantáziádat. Milyen helyen fogsz lakni? Milyen környezetben, milyen házba, vagy épp lakásba? Képzeld el, gondold el, milyen emberekkel szeretnéd majd magad körbevenni. Mivel szeretnél foglalkozni? Milyen munkát végeznél? Miből élnél szíved szerint? Engedd el a fantáziát. Bátran képzeld el magad, és amit el tudsz képzelni, azt most egy picit végig gondolva fogalmazd is meg. Vajon milyen helyen fogsz élni? Milyen helyen lakni? Milyen a környezeted? A házad, a lakásod, autód? Kikkel leszel ott együtt? Kiket fogsz szeretni, és kik fognak téged szeretni? Mit fogsz csinálni? Mivel fogsz foglalkozni? Dolgozni fogsz, vagy már csak pihenni? Hogyan fogod élvezni, és milyen dolgokkal, tevékenységekkel fogod élvezni magad, és az életedet? És arra kérlek, hogyha ezt magadba így megfogalmaztad, akkor utána írd le, jegyezd le a füzetedbe, kérlek. Még mindig csendben maradjunk, és arra kérlek, hogy egy bekezdésnyibe, de írd le. Milyen életet képzelsz el a magadnak 10 év múlva? Jó, jegyzetel le magadnak, érdemes. Egyesek jó nagy bekezdés írnak, már a 10. oldalnál vannak. Na, hát azért hadd kérdezek egy-két gondot. Van benne ilyen, hogy természet közelbe élni például? Ki az, akinek van természet benne? Oda néz. Ki az, akinek van mondjuk jó idő benne? Nem fagyos éghajlat? Ugye? Ki az, akinek van benne például, hogy emberekkel foglalkozni, gyógyítani, segíteni másokon? Mik vannak? Ki az, akinek van benne sok szeretet?
boldogság, nyugalom, család. Ki az, akinek konkrét elképzelése is volt most arról, vagy előjött, hogy például mivel foglalkozna, miből élne? Ki az, akinek ugyanaz, mint amit most csinál? Már keves, nem? Akinek ugyanaz, mint amit most csinál, az már helyén van. Azt tegyen oda egy nagy pipát, jó? Majd láttam azon a szünetbe. Kaptok rá egy 5-öst. Aki Szlovákiából jött, annak 1-est írunk be. De ők náluk fordítva. Érzed, hogy valahol azzal kapcsolatban fogalmaztál meg dolgokat, ami a dharmád? Ami a látomásod, ami a születés óta a belső vágyad, ami visszatér? Ki az, aki leírt olyan dolgokat, ami neki rendszeresen visszatérő vágy? Jó, az mind része a dharmádnak. Jó, ezek ilyenkor például mi a teendő? Most leírtad legalább részben a dharmádat. Mi a teendő? Bizony, elkezdeni megélni. Nyitni. És nem azt mondogatni állandóan, hogy hát ez azért pénz kell hozzá, idő kell hozzá, erre születni kell, ez nem én vagyok, mit szólna az anyám, meg a többiek. Hanem el kell kezdeni és megélni. Aztán majd úgyis meg fogod azt tanulni, hogy éld meg jól. Értitek? A döntést kell meghozni. A döntés hiányzik egyedül. Azért nem éled még. Még egyszer elmondom. Ki az, aki ezt éli? Még egyszer? Jó. Ki az, aki nem? Nektek egy üzenetem van. Merjetek emellett dönteni. A teremtés, és a délutáni egyik meditáció az egy teremtő meditáció lesz. A teremtés azzal kezdődik, hogy döntést hozok. Miről hozok döntést? Hát, hogy mit akarok megélni. Hát nem tudok úgy teremteni, hogy nem döntök mellette. És ráadásul a teremtés az a szellem szintjén valósul meg. Az nem az agy, nem az elme szintjén, nem az ego teremt, az nem tud. A teremtmény az csak egy okozat. Ő nem okozó. A szellem az okozó. Tegnap erről beszéltünk. Amikor teremtesz, akkor az okozóval, a teremtővel kell azonosulni, magyarul a szellemeddel, a belső csendedben fogod ezt megélni. És amit a teremtőként, a teremtő lényed teremteni fog, ami ott jön, az mindig egyezik a dharmával és a születési látomással. Értitek? Mit fogsz tehát teremteni? A boldogságot. Így van. Mondd ki hangosan. És annak a részeit, hogy a hogyanjait. Érted? Mert amikor itt leírod, hogy milyen helyen szeretnél lakni, azt ugye el kell dönteni, hogy oké, akkor így lesz. Megfelelő módszerrel teremteni kell, bevállalni. Oké. De az első mindig az, hogy eldöntöm. Oké, elfogadom, hogy erre vágyom. Elfogadtam, és utána meghozom a döntést, hogy oké, akkor ebbe az irányba fogok keresni. Ebbe az irányba mozdulok el. Érthető? Mikor megvan a döntés, utána már tudsz teremteni. És jönnek a lehetőségek, jönnek a sugallatok, az intuíciók, azok a lehetőségek, azok a nyitások, amik, ha odafigyelsz és élsz vele, egyértelműen megoldást, hogyanokat fognak adni neked. Jó, a teremtés a hogyanokról fog szólni. És a teremtés nem csak abból áll, hogy én elképzelem, és én mit és hogyan, meg hogy mindent én csinálok, és küzdök, és szenvedek, nincs benne ilyen. A teremtés az nem szenvedés történet. A teremtés egy olyan történet, ahol meghoztad a döntésedet, az szerint, ami a belső látomásod, késztetésed, ami a dharmára való késztetés, ami a vágyaid, hosszú távú visszatérő dharmikus vágyaid, és a boldogságot szerint a belső képek, meghoztam a döntést, és utána úgy szervezem az életemet, nyitott maradok, figyelek, jelen vagyok az életembe, és a lehetőségeket beengedem, és azokkal élek.
Döbbenetes, hogy amíg az ember ezt nem kezdi el így élni, nem hiszi el. Ez a legnagyobb akadálya a teremtésnek, hogy az elme eleinte kétkedni fog. Nem fogja elhinni, hogy ez így működik. Miért? Mert azt tanultad, hogy mindenért fiam, megircolsz, megharcolsz, küzdesz, taposol, bízol és küzdesz, vagy küzdve küzdesz és bízol, már nem is tudom, hogy van. Ember küzd és bízzál, igen. Ezt egyébként nem a Madács írta be. Azt tudjátok. Odaadta Aranynak, hogy nézze át, és akkor valami csattanót azt mondja, Arany, oda kell írni, és odaírta ezt a mondatot. És látszik egyébként a mű alapján, ha végigolvason, hogy Madács sokkal magasabb tudatszinten működött, mint Arany. Ez így volt. Madács egy lelkész ember volt, tudjátok, lelkész volt, és nagyon magas szinten élte a belső kapcsolódását önmagával, az Istenivel, ahogy ő mondta. Jó, és ebből született egy jövőlátomás, mert az tulajdonképpen egy jövőlátomás, amit leír, és ezt a látomást ember küzdj és bízza mondattal Arany el is intézte. És amikor megmondja, mire emlékszel a Madácsból, mindenki ezzel jön, hogy ember küzdj és bízva. Ez az ego mondata. Madács ezt tudta, de hagyta, hogy történjen. Ő a Bibliát ismerő ember volt, és a Bibliában a legtöbbször elhangzó üzenet, hogy emberbe sose bízzál. Meg hogy bolond ki emberbe veti bizalmát. Általában így szerepel. Ez a legtöbbször elhangzó üzenet a Bibliában. Jézusról magáról leírták, hogy nem bízott még a saját tanítványaiban sem, mert látta, hogy mi van az emberben, az egóban. És nem a küzdelemről beszél a Madács, ha végignézed. Hanem inkarnációk hosszú során keresztül végig van egy beszélgetés a felettesénnel, a felsőbb rendekkel. Hogy minden kornak megvan az üzenete, minden korban megvan a tapasztalás, és minden korban megmaradnak az értékek. Erről szól az üzenete. Jó? Nem tudom, olvastátok, nem? De hát ez van. Na most miért is mondom ezt? Mert a teremtés az nem az a küzdelem, nem ez a szenvedés. Hanem a teremtés az, ami a tétasétában is gyakorlunk. Meghoztuk a döntést, hogy mit csinálunk. És egy picit hagyjuk, hogy történjen. Magmaradunk szemlélőnek, figyelemmel, fegyelemmel. Végig ott van a tudatunkban, hogy mi a cél, mit határoztunk meg, mi a döntésünk. És amikor teremtek, én azt elképzelem, letettem mellette a voksomat, és azt a képet megtartom, hogy mi a végeredmény. És azt szerint élek, és itt a tudatomban azt szerint gondolkodok, és viszonyulok magamhoz és az egómhoz, hogy tudom, mik a céljaim, miért vagyok itt. És onnantól kezdve rábízom magam a lehetőségekre, rábízom magam a képességeimre, rábízom magam erre a jövőképre, és akármilyen furcsa, a külvilágon bemozdul, beindul, az szerint, hogy ez meg tudjon valósulni. Értitek a teremtés mechanizmusát? Ezt egy ego nem érti. Egy elme önmagában, tudatlan elme ezt nem tudja elfogadni. Meg sem meri élni, hát félettől, hát tele van mindenféle egyéb információval, negatív tapasztalattal, félelemmel, tele van mindenféle korlátozó hiedelemmel. Minden ember, aki nagyra jut, azért jutott föl, mert ahogy mondani szokták, hitt az álmaiba, és nem felejtette azokat el. Bevállalta azokat, érted? És bevállalta, hogy én ilyen vagyok az álmaimmal együtt. És amikor van egy álmod, és kitartasz mellette, és tudod, érzed, hogy ez az utam, ez lenne a boldogságom, érzem, hogy ez jön a születési látomásból, ez jön a hosszú távú vágyaimból, ezt meg el is döntötted, akkor utána elkezded magad ehhez képezni. Ha kell, ehhez információkat gyűjteni, tanulni róla, készülni rá. És ez a készülés mindig ott van benned. És elkezded csinálni. Először csak picibe. Aztán egyre nagyobb.
az az elképzelésed mondjuk, hogy mondjuk egy tóparton laksz, akkor kirándulj sokat tópartakra. Kicsibe el is kezdted már gyakorolni. És rá fogsz jönni, hogy na, akkor milyen tópartra vágyok. Érted? És egyre inkább körvonalazódik a hogyanja is, a részletek is előjönnek. És a részleteket is egyre jobban elképzelve, egyre jobban tudsz teremteni, és közben hagyni magad, hogy történjen. Értitek ezt a mentalitást? Na ez a teremtés. A teremtés nem egy pillanat. Nem egy 5 perces vagy 10 perces gyakorlat. A teremtés az egy életfolyamat. Egy folyamat, ahol döntést hoztam, egy folyamat, ahol kitárom magam a lehetőségek felé, és bevonzom azokat, beengedem, inkább így mondom. Egy folyamat, amikor úgy szemlélem a világot, hogy abban már azt szerint helyezem el magamat, azt szerint hozok döntéseket, azt szerint készülök és irányítom a lépteimet, ahogy a döntésem és a teremtésem is a célt kitűzte. És onnantól kezdve egy napi szintű gyakorlat a teremtés. Egy napi szintű életvitel, egy életmód, egy szemléletmód a teremtésem. Mi a születési látomásom? Most leírtad. Onnantól kezdve, hogy én tudom, hogy mi a születési látomásom, azt szerint fogom az életemet szervezni, azt szerint kommunikálok, azt szerint tervezek, azt szerint készülök, ahogy azt a döntést meghoztam, ahogy a születési látomásomat elfogadtam, ahogy tudatosítottam a hosszú távú visszatérő vágyaimat, és elkezdek így élni. Új téma? Jó. Azért beszélek erről, mert ahhoz, hogy a dharmádhoz eljuss, hogy a dharmádat megéld, annak része, hogy te építed azt föl. Hozod magaddal, mert ott a születési látomás, ott a boldogságot bekódolva a DNS-edbe, de neked kell eljutni oda, hogy ezt beengeded az életedbe. Jó, és az a része egy teremtés. Döntés és teremtés. Ha így élsz, nem fogsz lemondani az álmaidról. Sőt, előkeresed az álmaidat. És bemered vállalni az álmaidat. Ki az, akinek vannak álmai? Kezeket fel. Mennyi álom? És akkor mi tartott eddig vissza? Gondold végig. Mi tartott eddig vissza? Na? Mindig van új álom? Tehát akkor az előzőt beteljesítetted, és ez így működik. Nagyon sok olyan ember van, akinek van éveken keresztül egy álma, egy dharmikus visszatérő vágya, megéli, megtapasztalja, és utána nem az van, hogy akkor most kidőlünk, meg elmegyünk, hanem jön a következő. Az élet így működik. Oké? Okay? Na én azt kérdezem, akik még nem, kik azok, akik még nem valósították meg a nagy álmokat? Kezeket föl. Na és miért nem? Keressük meg a választ, mert az sokat tud segíteni. Miért mondtál le róla eddig? A család miatt, aztán? Megint. Mit mond? Megint a család. Akkor a másik család miatt, igen, aztán? És a család miatt miért mondtál le? Belső félelmek. A belső félelmek, igen. A családnak való megfelelés, érted? Amikor nem a te életedet éled, hanem a család elvárása, szülők, nagyszülők, egyebek elvárása szerint élsz. A családi minták szerint. És közben boldog voltál? Nem. És féltél közben, hogy mi van, nem így csinálod? Mit fognak szólni? Ismerős? Ez mi, ha nem a te saját kis hiedelmeid? Mert az a legnagyobb poén, hogy egy szülő mitől lesz boldog? Ha látja, hogy a gyerek boldog. És hidd el, és ezt merd kipróbálni, hogyha te elmédben az van, hogy a családnak az nem fog tetszeni, de téged boldoggá tesz, és nekiállsz és csinálod, akármit is mondanak rád előtte, mikor látni fogják, hidd el, mikor már látják, hogy te boldog vagy, mert megvalósítottad, és megéled, és boldog vagy, akkor többet nem fognak emiatt szidni. Nem fogják ezt, hogy mondjam, ütni, vágni, hogy már megint mit csinálsz, és hogy csinálod.
Mert azt fogják látni, hogy boldog vagy. Ha a szülőd látja, hogy boldog vagy, az se érdekli, mi a hitvilágod, vagy éppen miben hiszel, vagy éppen hol laksz, vagy mit csinálsz. Az a lényeg neki, hogy boldog vagy. Érted? Mert egy szülőben, aki bevállal egy gyereket, ott lesz az a program, hogy a cél a gyerekkel a gyerek boldogsága. Eleinte még úgy van, amikor az ember gyereket vállal, fiatalon, hogy jaj, de jó lenne egy baba. Magára gondol. Érted? Jaj, babázunk. És tök jó. Bevállalja a gyereket, és hogy a gyerek nő, egyre inkább az lesz már neki a prioritás, hogy a gyerek legyen boldog. Első csend, az Tartunk egy szünetet, jó, és akkor befejezted, szólsz. Folytatjuk. Elmentek papás-mamást játszani, látom, mit akartok ti. Na mondom a lényeget. Tehát amíg a gyerek vállalásnál az elején az a motiváció, hogy ő jól érezze magát, egy idő után az lesz benne a motiváció, hogy a gyerek boldog legyen. Érted? És akkor fogja a szülő jól érezni magát, ha látja, hogy a gyerek boldog, és nem szenved. És akármilyen furcsa, ha a gyereked más utat választ, mint amit te gondolsz boldogságnak, de látod, hogy boldog és kiegyensúlyozott, megvan mindene, mert a helyén van, akkor a szülő boldog lesz. És nem fogja többet érdekelni, hogy az a gyerek hogy akar boldog lenni. Tapasztaltatok már ilyet? Szülők? Ki az, aki látott már ilyet? Ugye? Jó? Tehát ezt értsétek meg. A szülők miatt, a család miatt lemondani a boldogságodról? Hát még a szülőknek is szomorúság. A társad, az a másik. A párkapcsolat miatt mondok le. Az a legrosszabb. Bocsánat. Az emberek többsége a boldogságáról és a dharmájáról a párjáért mond le. A párkapcsolatért. Annak az illúziójáért. Mert a boldog párkapcsolat csak két boldog ember közt tud csak megvalósulni. A boldog párkapcsolat csak két boldog ember közt tud létrejönni. A párkapcsolat soha nem tesz boldoggá. Még csak nem is dharmikus. A dharmáért nem... Figyelj, egy dharmában sincs benne a párkapcsolat. Nem tudom, hogy értitek. Igazából a szellem számára a kapcsolat nem fontos. A dharma fontos, a boldogság fontos. Az az első. És az, aki eljut a boldogságába, a helyére, azutána majd tud kapcsolódni. Nem tudom, hogy érted. És általában olyan embert választ, aki az ő saját helyén is boldog. És akkor két boldog ember találkozik, az már egész jó. Abból már lehet valami. Mondjuk még több kis boldogság. Ha már a babáknál tartottunk ezzel. Értsétek meg. Két boldog ember tud boldog kapcsolatot teremteni. De aki nem boldog, vagy csak az egyik boldog, az nem az igazi. És ha úgy érzed, hogy nem vagy boldog a kapcsolatban, akkor nem lemondani kell a saját boldogságodról, hanem tovább lépni. Ez az egyik legnagyobb lecke. És én azt tapasztaltam, hogy az emberek többsége a saját boldogságáról, a párkapcsolatért és annak illúziójáért mond le. És elmúlik az élet. Lehet, hogy valaki csak egy ember mellett van, aki sok ember mellett boldogtalan. Mert a kapcsolat nem tesz boldoggá. Az mese. Egyszer cserben hagyják, s lenne. Hát igen, ez az elme. De ha ő szeretne téged, akkor azt mondaná, hogy menjél, és legyél boldog nélkülem. Mert úgy látom, hogy nélkülem jobban, boldogabb tudsz lenni. De nem a pár kapcsolattól leszünk boldogak. Ezért, ha benne is vagy egy kapcsolatban, amiben nem vagy boldog, lép már túl azon, hogy a pár kapcsolattól várnád a megoldást. Valósítsd meg az álmaidat. Meg kell neki mondani, figyelj, nekem ezek az álmaim, nekiállok és megvalósítom. Jössz velem, vagy maradsz? Attól még lehet kapcsolódni, hogy nem megy veled. De te megvalósítod az álmaidat, és boldog leszel. És rá fogsz jönni arra, hogy igaz, amit mondtam. A boldogságodhoz nem a párod kellett. Soha nem a párod kell. Az kellhet a szexhez, meg ilyenekhez.
de meg a szerelemhez, de nem a szerelem tesz boldogá, az egy másik dolog. A szerelmet az egód éli meg, a szexet az egód éli meg, az összetartozást az egód éli meg, de az egyik sem boldogság. Érted? Akkor leszel boldog, ha a helyeden vagy, azt csinálod, amire születtél, amit a születési látomásod, az álmaid mondanak. És ha már boldog vagy, akkor tudsz kapcsolódni, és rájössz, hogy nem a kapcsolat tesz boldogá. Nem a kapcsolat tesz boldogá. Senkit. Jó? Ez nagyon-nagyon fontos tisztázni. Ez olyan dolog, hogy a torta nem a habtól, és nem a megytől a habon lesz torta. Érted? Látszólag lehet, de nem. De a megy az a kapcsolat. Érted? Az a megy, a habom. De ha te nem vagy boldog, most én hiába rakok neki habot, meg megyet, az nem lesz torta. Nem tudom, érted? Pedig szeretjük mindegyiket, de akkor is. Beteg embert nem bírsz elhagyni. Nem, mert sajnálod. A sajnálat együttérzés. Az együttérzés azt jelenti, hogy te itt vagy ezen a rezgés szinten, ő ezen, te meg de lejössz. Lemész az ő szintjére, az ő tudatszintjére, az ő rezgés szintjére, és akkor persze, hogy nem leszel boldog, mert te már nem ezt kell éljed. Az emberek így kötik egymást. Ez kegyetlennek hangzik, de dharmikus értelemben nem az. Ha a szellemedet megkérdezed, ő elmondja. Nem én akarom megmondani neked, hogy mit csinálj. Én inkább megtanítalak arra, hogy érezz, kommunikálj a szellemeddel, és mondja meg ő, hogy mit csinálj. Érted? Ugye valójában a sajnálat ez egy alacsony rezgés. Persze. Például egy energetikai gyógyász. Nagyon sokan szenvednek attól, hogy mindent összeszednek. Tudod miért? Mert itt a beteg rezgésszintje, ő meg energetikai gyógyító, összeszedte magát ma reggel, amikor jön a páciens, de úgy megsajnálja, és együtt érez vele, olyantól kezdve egyik se gyógyul meg, még ő is csak rosszabbul lesz. Ismeritek ezt? Hány ilyen gyógyító van? Hány ilyen gyógyító hal meg abba, hogy gyógyít? Találkoztatok ezen? Nagyon sokan vannak. Vagy szegények, elszegényednek, meg ilyenek. Mert mindig együttérzéssel dolgoznak. Nem lehet együttérzésből fölemelni. Nem vagy Münchhausen báró. Ha már beugrottál mellé a vízbe, hiába húzod a haját, nem tudod kiemelni. Ismerős ez a történet? Mert erről van szó. Jó? A párkapcsolat is ilyen. Ha te sajnálatból vagy valakivel, az még csak nem is szereted. Az még csak nem is szeret. És ki se tudod húzni abból a dologban, mert ott vagy vele és sajnálod. Érted? Azzá alapult. Igen, mert elfolyt a szenvedély. A szenvedély az elmúlik. A szerelem elmúlik, de az biokémia. Pár évente változik. A szerelem, hogy megmaradjon, azon dolgozni kell. A vágy, hogy megmaradjon, a biokémia, hogy közös legyen, azon dolgozni kell. Együtt kell aludni, együtt kell fürödni, mindent jól megbeszélni, ugyanazt kell enni, egy realitásban kell élni ahhoz, hogy a kémiátok valamennyire együtt maradjon. És még az se biztos, hogy sikerül. És akkor a szerelem eltűnik, meg a vágy eltűnik. Illetve újra meg újra fel kell éleszteni. Tehát az egy munka. Párkapcsolat. Azért legyünk ezzel tisztában, az egyik legnagyobb meló. Az ember életében a legtöbb energiát a párkapcsolat viszi el. Legyünk őszinték. Ne misztifikáljuk el, hogy szerelem, meg anya. Ne, maradjunk már. Felnőttek vagyunk. Jó? Azért mondom, hogy nagyon sokan azért, hogy a szeretet, szerelem megmaradjon, simán a saját életükről lemondanak. Az álmaikról és a vágyakról. Holott elmondom neked, ha az a nő vagy az a férfi van melletted, akinek a dharmája harmonizál a te dharmáddal, akkor két dharma egymás mellett vagy együtt tud haladni, akkor ugyanazt fogjátok élvezni. Ugyanazt fogjátok szeretni. Érted? Ugyanazt fog jól esni. Ugyanarra fogtok vágyni. Érted ezt? És akkor nem kérdés, hogy lemondok a dharmámról, vagy az álmaimról, amikor neki is azok az álmaim, meg nekem is azok az álmaim. Hajrá! A mai fiatalok nem így jönnek össze. Lehet, hogy ti se. Annak idején meg mindig is volt egy csomó olyan, hogy szenvedélyből összejön, vágyból összejön, szex miatt összejön, vagy akármi miatt összejön. Azt úgy marad. És meg se beszélik, csak évek múlva, hogy egyáltalán mire vágynak. De az is lehet, hogy soha nem is ismerik, hogy mire vágynak. Ez a legdöbbenet. Ismered az öreg sztorit. Elmondja a két öreg, hogy kiderül, hogy apuka mindig odaadta a zsemle alját anyukának. Mert úgy gondolta, hogy anyuka azt szereti. És megette a tetejét. Anyuka odaadja a tetejét, mert úgy gondolja, azt szereti a másik. Aztán egyszer öreg korukban, 90 körül remegve megbeszélik, hogy hát az a helyzet, hogy én
Pont a tetejét szeretem. Én meg pont az alját. És mindig kicseréltük. Nem tudom, értitek ezt. Mert nem beszélik meg. Halál előtti vallomás. Igen, kb. És az az ember, aki a vágyait, a születési látomását, a visszatérő, hosszú távú vágyakat, a belső álmait nem osztja meg a másikkal, csak összesodródnak, aztán élnek és szenvednek együtt. Ugye, mint a kapcsolatok nagy részén, együtt fizetjük a rezsét, közös a gyerek, a kocsi is, a lakás is közös néven van, és a többi hitel, egyebek, kutya, macska, nem tudom, papagáj. Szóval ez nem élet. És azért kerülnek ebbe az emberek többsége, azért kerül ebbe az állapotba, mert egymásért azt hiszik, hogy ez az élet. Azt hiszik a nagy szép irodalom, meg a mesék, meg a mindenféle média azt sugallja, hogy a szerelem az élet. Mintha az lenne a boldogság, érted? De a szerelem meg a kapcsolat soha nem a boldogság kulcs, ezt kell megérteni. És ez lehet, hogy kiábrándultnak tűnik, de így van. Viszont amikor két ember nem beszéli meg, hogy mire vágyik, mi az álma, mert ő maga se tudja, érted? Mert az elméje eleve úgy állt a gyerekkori álma, hogy apukám megmondta, hogy hülye vagyok ahhoz, ez csak a mesébe, azt mondták, csak ott van úgy, és a többi, és a többi. Érted? Lemondott róla. És akkor ott van valaki mellett, aki megint lemondott az álméről, az már önmagába besavanyít. Na most, amikor két boldogtalan, savanyú ember próbál összeállni, abból is csak egy savanyú, boldogtalan gyerek lesz. És nézd meg, milyen a társadalom. És mi lesz a családi minta? A savanyú, boldogtalan gyerek összejön majd egy savanyú, boldogtalan gyerekkel, és akkor majd lesz megint egy még sokkal kisebb savanyúság. Érted? És a sok-sok savanyúság után mit vársz? Ez a családi minta generációk óta. És soha nem jutnak el odáig, hogy egész egyszerűen először fogalmazzam meg, hogy mik az álmaim, vállaljam be, teremtsem meg az életemet a dharmám szerint, építsem föl az életemet, és utána éljem azt, és mikor már élem, mikor már eljutottam oda, valaki eljut oda, hogy éli azt, ami és aki, utána tud majd kapcsolódni. Mert az lesz szimpatikus, azzal fog kapcsolódni, akinek az élete és a saját dharmája, amit ő is bevállalt, ő is fölépített, az enyémmel tud kapcsolódni. A két ember, ha tud kapcsolódni, az dharmikusan kell, hogy kapcsolódjon. Ez a feltétele a boldog kapcsolatnak. És még akkor sem biztos, hogy sikerül. Szóval ez egy... Ez a zsömlet példa. Igen. Tehát, hogy mindent meg kell beszélni. Mert ha két ilyen ember összetalálkozik, akkor az több éves feladat, hogy mindent jól megbeszélnek. Mindenfelől jól megegyeznek. Érted? És közösen élik meg az álmaikat. Mert közösek az álmok. Ez a feltétel a boldog kapcsolatnak. Nem az, ahogy ma megy. Egyik fia a másik után, egyik lány a másik után, és semmelyik se vagyok boldog, és ez se tesz boldog. Hát miért tenne? Mert ettől nem leszel boldog. Ezt meg lehet élni, semmi baj, szórakozz. De dolgozz azon, hogy a te saját helyedet megtaláld, önmagadat felismerd, megismerd, és önmagaddal kapcsolódva, a szellemmel kapcsolódva, légy szíves, építsd fel a te saját életedet úgy, ahogy a szellemed mondja. És abban ott lesznek az álmaid. Abban megvalósulnak az álmaid. Azon, igen, dolgozni kell azon is. Engedni kell, hogy történjen. Engedni kell, hogy bejöjjön a teremtést, meg kell élni benne. De ha ezt így teszed, így élsz, és ezt bevállalod, akkor nagyon szépen az életed alakulni fog. Minden jön, ahogy kell. És olyan emberekkel fogsz találkozni, olyan kapcsolódásaid lesznek, olyan kapcsolatba tudsz majd bevállalni, és belépni magadat, ami kapcsolatban a másik fél álmai közösek veled, a tiéd. És a közös álmok, és azok közös megvalósítása mindennél jobban összetart egy kapcsolatot. Ott nem lesz boldogtalanság. És a gyerekek se lesznek boldogtalanok. Nem tudom, hogy értitek. Jó, így választ kaptál? És közben mindenki a helyén van. És nem azért vagy boldog, mert van egy párkapcsolatod, hanem azért, mert mind a kettő fél a helyén van. Ha csak az egyik van a helyén, akkor már rezeg a léc, akkor már nehéz ezt megélni. Nem könnyű ilyen kapcsolatot találni se, nem, hogy utána ezt gondozni. Mert akkor ezt közösen úgy gondozzátok, hogy megélitek együtt, megbeszélitek és megélitek az álmaitokat. Jó? Van-e kérdés a eddig elhangzottakkal kapcsolatban? Akkor tartsunk egy szünetet, jó? Lakmározunk.